Ez itt a Morning Show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. A Klassz FM-en. 7 óra múlt, pontosan 11 perccel. Itt vagyunk élőben. Jó reggelt. Hello, Feri. Hello, Jani. Hello. Drága. Drága kicsi apró hallgatóink, jó reggelt kívánunk mindenkinek, hát és a nagyobb macskáknak is. És a nagyobb macskáknak is, így van. Mindenkinek, aki ébred, aki most kell, aki már fönn van, aki most fekszik. És hát gyerekek, szakadó eső, szóval, hogy nem tudom, úgy az ember valahogy úgy nem tudom mást várja januárban, egy férfias havazást, vagy valami minuszokat, de ez a plusz 10 szakadó eső, nincs vele baj, csak kellemetlenebb egy kicsit haladni, úgyhogy aki készül menni, az figyeljen, mert nem annyira jó. Legalábbis itt a környékünkön mindig arról beszélek, ami van, aztán persze nyilván máshol lehet, hogy nincsen semmi, de szakadó az eső. Az eső szakadó, ahogy szokták mondani. És hát, nem jó a helyzet. Soha többet nem lesz hó ebben az országban? De vasárnap. Pont tényleg? Ezt akartam mondani, hogy esetleg vasárnap kinéz egy kis havazás. Azt mondja, hogy már szombaton is azt mondják, hogy az esőt a Dunántúlán majd este fél a középső tájokon is havas eső majd hóváltja fel. Köszönöm szépen. Így van, és vasárnap még jobban csökken a hőmérséklet, akkor még egy picit hidegebb lesz, akkor 0 fok. Aztán érdekes módon a jövő héten megint jönnek be a mínuszok. Az a jó, gyerekek, itt tombol az influenza, mindjárt jöjjenek a mínuszok, az legalább kicsit megfékezik. Dögöljenek meg az influenza vírusok. Dögöljenek meg. Dögöljön meg az összes influenza vírus. Egész éjjel a gyerek szegényként szörcsögött. Nem kapott levegőt, nyöszögött, úgyhogy ma megint vihetjük. Én nem tudom, hogy van ez, hogy a második gyereknél az van, hogy az első mindent haza ahhoz az elején többször beteg, de mire bölcsibe óvúba megy, addigra erősebb az immunrendszere, tehát mert az elsőnél nem szívsz az elején, hanem igen, majd amikor beadott közösségbe jön egy ilyen fél éves, nem tudom, körhinta. A másodiknál viszont az elején vagy túl, és mire beadod, megerősödik az immunrendszere. Tehát vigasztaljam azzal magam, hogy a következő egy évben, amikor minden nap beteg lesz, akkor nem baj, mire közösségbe megy, már megerősödik az immunrendszer. Hogy működik ez? Nagyon jól látod a problémát. Igen. Így van, és akkor az a 2 év, mondjuk, amíg a bölcsiig eljut, vagy 3, hogyha csak az oviba akarjátok beadni, az ez maga lesz a szenvedés, és de utána nem fogja meg semmi ezt a gyereket. Utána meg már semmit, tehát egy vasból lesz az immunrendszer. Átharapja a vírus. Mert most minden tölt. Tőlem, Benit, nyilván, tehát egy kis hőemelkedés, szörcsög, nem kap levegőt, tudod neki, még nyeli hátra, nem tud mit csinálni. És a tiéd most az influenza, vagy egy egyszerű kis megfázás, meg kicsit nazális, vagy beesett az eső az orrokba. Fölnéztem a sark csillagra, és nem, nálam egy komolyabb probléma van most, úgy néz ki, hogy mennem kell orrfülgégészetre, ugyanis nem vagyok náthás, de mégsem arcüreg, homloküregből már valószínű, hogy nem tud űrülni. Nem vagyok szomjas, de is szomjét az állam. Igen, nem vagyok szomjas, de is szomjét az más a saját döntés, tudod? Ja. Kevésbé érzem már a szagokat, de erről ugye beszéltünk, igen? De tényleg most már effektíven nincs szaglás érzékem, és erre azt mondják, hogy ez vagy orrsövényfertőzés, vagy egy polip, és az műtét. Hát nekem konkrétan, én nem is tudom, mikorra tervezem, mert utána kell pontosan néznem, de én pontosan egy ugyanilyen kis, már én nem a vizsgálat előtt, mert az megvolt, hanem egy műtét előtt állok, mert ezt az orrpolipot el kéne már távolítani az orromból. Nagyon jó. Vagy jó orrfülgégésze valakinek, gyerekek, ahol egy böröngent is csinálnak, mert azt, hogy elmegyek, ezt meg elküldenek. Tehát oda és az uram menjen át a 2. szobába, és gyorsan koponya röngennel meg is nézzünk, hogy mennyi cucc van a fejébe. Kifújni nem tudja, valami van, endoszkóp föl, beír, műt, jövök. Tehát, hogy én ezt nagyon gyorsan akarom. Nem, ez egy másik ország. Azért kérdezem, hogy van jó orrfülgégészetek? Ugyanis beszélgettem gyerekorrfülgégészekkel, és ők egészen pontosan elmondták, hogy ez ha már fújni nem tud. És amikor lehajolok, már duvad a szemem, migrénnel kelek minden reggel, és a fülemet már itt pattog a fülem, tudod. De közben az orrból effektíven nem jön semmi. Tehát nem tudom fújni. És ha nem tudott a gyerekorvos megnézni, ha már ott voltatok? De amikor megnézettem magam a gyerekurológégészsel. Mondták, hadd üljek már be. Gyorsan belenézett, mondta, hogy jó, hát ez. És akkor nem csak az urológusnál van az, hogy amikor lehajolsz, gúvad a szemem. ott nagyon gúvad, de tényleg, amikor már lehajolok, ugye, hogy a nyomás különbség van már, ilyen migrénál be, és erre mondják, hogy ez, ha már nem is tud űrülni, ott akkor viszont van egy be is komoly cuccön. Viszont akkor egy új projektet tudunk nyitni, mert ha már kettenben vagytok, én vagy szolidálok veled. A fülorgégéről egy adás. Ja, azt hittem főzöl ránk, na mindegy. Azt hiszem, hogy hozol húslevest. Érted? Elindulnánk reggel, még megcsináljuk az adást, és 10-15-kor dupla műtét. Mennyi egy ilyen polip? Már nem úgy, hogy hány kiló vagy hány gram. Tehát, hogy egyrészt meg lehet tenni fokhagymán. Azt hittem, te ezt kérdezed. Hogy... nem, azt tudom, hogy sajnos a középkori ábrázolások szerint voltak egészen nagy polipok, és amik egész hajókat le tudtak rántani a mélybe. Igen, tehát mondjuk el tudom intézni, hogy ott legyél a műtőbe, akkor megkaphatod egy bevásárlószatyorba, haza tudod-e vinni, és aznap
Budapest egy finom fokhagyát, kis bazsalikot ma meg tudjuk enni. Ez az első jó tengergyümölcsöt így. Ezt elengedném, igen. A másik, hogy mennyi egy ilyen műtét, nem árban kérdezem, hanem hogy időben, tehát mi történik? Egy gyógyulás. Negyed óra gyógyulás, ne láttam a vikinél szikszalag. Negyed óra gyógyulás, ha az mondjuk jó lenne. Szalaggal, kötözővel, nem tudom, belilult szemekkel hetekig menni. Láttam itt az a szélszer, ami is itt. Jó, szétverték az orsövényt. Nem tudod, hol volt, és eljárt a kezed. Igen. Konkrétan az orsövényedet kalapáccsal verik szét állítólag. Tudom, de nekem az volt. Nem altatnak, akkor a súlyot hallod. Sövény? Vagy polip. Ezt nem, kell kideríteni. Polip. A polip az sicsúgy, azt már mész is ja, tovább. Jó. Igen? Igen. De csak kell egy akváriumból berakja utána. Persze, őt is, meg téged is néha. A sövény, az orsövény az egy kellemetlen. Aha. Dob, én 18 évesen estem túl rajta. Ott hát a furvak faragnak, kalapálnak. Nem annyira szórakoztató. Az nem szórakoztató. És ezt lehet altatásba kérni? Most már igen, az én időmben még nem lehet. És úgy kezdődik, hogy lekötöznek egy ilyen székre, mert nyilvánvalóan tudják, hogy mi. Hát az egy darabig igen, de amikor elkezdi a doktor úr, vagy a doktornő, nekem doktorné csinálni, akkor nagyon mondott, hogy engedjenek el a szabadságomat, akkor még nem volt ilyen. Úristen. Én gyerekként emlékszem arra, hogy nekem felszúrták az arcüregemet, nektek szúrták? Nem, hál' Istennek, mindig csak riogattak vele. Tudod, milyen az? Menjél le! Tudod, miért, amikor felszúrják? Ugye régen volt, amikor még nem volt alternatív gyógyászat, meg egészet, szúrjuk fel. Lekötözik tényleg a kezedet, üvöltesz, anyukád ülébe ülsz, emlékszem tiszta, nem voltam többet, letökötözik a kezedet, és semmi túlzás nincs benne, egy ilyen horgoló tűvel. De nem már rosszul leszek reggel. Amiben a horgoló tűbe belenyomnak valami csövet, és azt a tűt elkezdik neked feltolni, de megőrülsz, üvöltesz, annyira fáj, és amikor fent van a tű, fent van ez a hosszú pálcikaszerű valami, akkor azt valahogy bejuttatják. Azt mondják, hogy ez kicsi lesz, Margitka. Ahhoz a nagyobb, és akkor rászólnak, hogy kezdj el fújni. És emlékszem, hogy üvöltött a nővér, meg a doki, hogy fújjam, és egy ilyen fekete tálat tesznek alád. És a tűvel szépen, ahogy ott megnyitják azt a lyukat, azt úgy kiszedik. És ha nem jó, akkor még egyszer felszúrják. Nagyon és jó. Még egyszer, és még egyszer. Na ez ennyire már nem durva. Nem is emlékszel rá. Már polipot nem tudom, hogy tartatnak. Nem emlékszel semmi nézze, azon a véged van. Már most azon, hogy a polip például szereti a halat. Aha. És ha toljunk föl három gúpit az orrukba. Igen, és hát ha kijön, kirognak is farka, és te húzod ki, hát ha jön utána a polip. Hát próbálkozzunk egy ilyen alternatívval. Nem szabad elodázni a dolgot. Azt mondják egyébként, hogy amit sportban is, pihenésben is, egyáltalán komfortérzetben mindenben jobb, hogyha az ember eltávolítja ezt a polipot. Nekem napközben semmi tünetem nincs. Nem folyik az orrom, nem vagyok náltás. Reggel, amikor fölkelek, van egy kicsi nálta, de éjszaka, konkrétan, amikor viszintesbe kerülök, tudod, megváltozik a nyomás. Aha. Na akkor már meg este, tehát egyszerűen szakad szét a fejem, gúvad ki a szemem, és így nem kapok az orromon levegőt. Fölkelek, függőlegesbe kerülök, és kész, van egy kis hang, de semmi. És nem folyik az orrom, nem fújom, nem tüsszögök, tehát semmi. Aludjálva. Már ezen gondolkoztam. Nem rossz, mint a lovak. Már ezen gondolkoztam. Na, nincs ami jó kontaktot? Te akihez mész? Nincsen időpontom se. Én tökre örülnék, meg én nagyon félek a regenerálódástól, már attól, hogy meddig tart a gyógyulás. Polipnál? Igen. Sicsúgy. Na de jó, de a sicsúgy, ez mit jelent? Ne írjátok meg neki, hogy hetekig szenvedtetek. A sicsúgy egy hét, a sicsúgy két hét. Igen, tehát hogyha bevérzett szemmel kell egy ilyen síbalesetes fejjel itt járkálnom, ilyen leragasztott, nem tudom, ízével. Ki van tömve vattával? Ki vagyok tömve vattával? Ami utána beleragad az orrodba, és azt utána kiszedik, állítólag, mert van egy olyan varratszedés, vagy nem tudom, amikor ezeket a vattákat így fölnyomják, hogy ne vérezzen be az orrod, az oda beleszárad, és azt mondta a doki, Vikinek is, hogy a polip az... Mert túl lehet élni. A tampon kiszedés. Milyen biztató? A tampon kiszedés az kellemetlenebb. Csipesz, és álltok a nyúltagyad is jön bele. Tehát, hogy így minden, amit így lehet, azt így kihúzzák, és így jön ki a tampon, ami az oda beszárad három nap alatt, tudod. Szóval azért van félelemfaktor. És ilyenkor szépen lassan húzza ki, vagy pedig eljátsz azt, hogy izért megfogja, jó, akkor háromra látom, egy kettő, és már kirába. Ez egyébként jó felség. Jó, igen. És kettő, mi az oda? És abban a pillanatban kéz. Nagyon megszivatnak. De nekem is mennem kell. Ráadásul én vagyok a bűnbak otthon, képzeljétek el. Téged hibáztatnak, hogy hazaviszel minden? Meg van az, amikor... A második gyerek miatt? Arról, úgy néz ki, az is rám hasonlít, igen, kezdhetek gyarakodni, rám hasonlít, nem tudod, meg van az, amikor a párodtól valamit rosszul csinálsz, és ilyen olyan pillantásokat kapsz, hogy érzed, hogy most te vagy a rossz, tudod? Sosem volt ilyen. Mondtam, hogy el kellene menned orvoshoz. De mondom, nem biztos, hogy tőlem van. Egész biztos, hogy tőled van. Egész éjszaka ez volt. Hónapok óta beteg vagy. De mondom, de volt Benny, Ovi is hazahozza. Nem akarsz már aludni? így lesz ez, addig, amíg el nem jutsz orvoshoz. Jó, mondom, ma fölhívok valakit, mondom, kunyerálok egy számot, mondom, az adásban majd megnézem, nem tudom, Budaörs környéken van-e valamilyen klinika, arcüreg, bármi.
úgysem észel. Tudod, és elindult egy ilyen nagyon durva presszionálás, úgyse fogsz elmenni. Hónapok óta mondod, és nem mész el, tudod. Nézd meg, hogy van. És akkor elindul ez a nézd meg, hogy van. A kis ded. Aha, nézd meg. Nézd meg. Na jó éjszakát, jó pihenést. Nézd meg, nem kap levegőt. És tudod, annyira rosszul érzed már magad a végén, hogy nem vagy ember. Te, mint szülő, nem gondoskodsz arra, hogy elmenjél rosszul. Mondom, Viki, mondom, azért egy fura dolgot azért állapítsunk. Nekem ez hónapok óta van, én már nyáron ezzel szenvedtem. A Benének semmi baja. Mondom, azért ez olyan szint durván fertőzem, mondom, akkor azért a Beni is itthon feküdne. Ő nem. De ő már erős. Ő már erős. Már négy éves. Migényeinket örököltem. Hallgass, és... Tényleg szűrcsög a kicsit, tehát nincs jó. Hallod? Na. Hát akkor aludják. Ezt tudod, hát nem, hogy nem alszol, tudod. Jó éjszakát, szépen akart. Nem, hogy nem alszol, konkrétan lelkiismeret furdalással fekszel, forgolódsz, kelsz, etetsz, hogy ledolgozz azt a bűnt, amit elkövettél, hogy nem mentél el orvoshoz. És akkor egy óra múlva egy picit csukodik le a szemed, és akkor már egy picit így kezdesz átmenni így alfa, és akkor még csak ennyit hallod. Hallod? Most jó? Most. Igen. Még így jöttem be 3 hét, akkor elemlámpával bevilágítottam a szobába, tudod, hogy alszanak, hogy Viki etett, vagy erre alszik, hogy mi történik. Ne ébredsz föl! Most végre elaludt. Jó, mondom, már itt sem vagyok. Meg oda világítasz, és mint egy horrorfilmbe, de a Viki nyitott szemmel néz. Látod? Igen. Na mindegy, úgyhogy ne aggódjatok, tudom, én is mindig mondom, hogy aki beteg, ne jöjjön be, de nem fertőzök, nincs bajom, ez valószínűleg egy olyan dolog lesz. Az nem fertőz, ez nem olyan, hogy hátmászik, vagy ilyen. Nem kölgök, nem tüsszögök, nincsen semmi, nem fogjátok elkapni, de nálunk ugyanez van, de senki nem beteg, tehát hogy most így bocsánat. Igen, de ma én rászárom magam, úgyhogy ha van jó kontakt, gyerekek, küldjétek át, rátok hivatkozom, megmondom, hogy hallgatótól kaptuk a doktornő nevét, tessék rajtam segíteni, csak ne, tudod, van az a doktornő, akit meg kell győzni, ne olyat adjatok. Aki jön nekem majd a tengervizes, terimáros orrkezeléssel, meg a nem tudom, doktornő, mondom, ezen túl vagyok. Higgyen nekem. Ön a páciens, tudod, és már tudod a tüneteidet, nem érzed szagokat, meg minden, és majd mondja, hogy akkor kvarclámpázunk meg mindent. Csak nem. Már nem akar beírni egy műtétet. Igen, mondom, nem, írjuk csinálja be. Most. Csinálja most. De bemegyek, kész. Altatást nekem azonnal. Menjünk együtt. Tehát egymás mellett műtenek, az milyen jó lenne. Lekevetkezik. Ugye ez az orvos. Melyik az ügyesebb kezem? Jobb, akkor ez a Balázsé. Ha valami kicsit csuta, az a vadon, megcsinálja. Jó, én altatásba kérem, te nem, és elmondod, hogy mi volt. Jó. Hogy mennyire visított a altatásban. Jó? Hogy mennyire fájt az altatás. Igen. Van olyan egyébként, hogy altatásban valaki kiabál. Nem, hát azt jelenti, megnézik, hogy mennyire aludtál. Én biztos, hogy altatásba kérem. Tehát nekem ott ne rángassanak ki semmit az orromból, gyerekek. Hát nem is lehet altatni közben. Mi közben? Hát az orrodat műtjük, és a szádban benne van az intubáló. Tehát orrműtétnél effektíven nincs altatás? Ne csináld. Nem akarlak beharapni, de szerintel... Nem áll. Biztos. Aki jön egy csáp, és akkor húzzuk, mert még 7 van, tehát így van a polip. Aki, a tapadókorongja felragadt a kis agyra, tudod. Hát meg hello. Meg nem is bontás lesz. Igen. Most néztem meg, figyelj, még videó is fönn van a műtétről. Most ott az SMS falra bemásoltam. Ne csinál, van orpolip műtét videó. Van orpolip műtét. Te király, nézzük meg együtt, pattogtató kukoricát. Altatásba. Hozzatok nachoszt. Csinálnak altatásba. Igen, ha kérdés. Igen, csináltak már altatásba. Nem tudom, mert voltam altatásba. Egyébként azért nem is örülnék neki, mert ha együtt megyünk be, és Balázst altatják, hát én szeretnék olyan fotókat készíteni, mint a Flörtelmes főnökökben. Jennifer Aniston. Mi van, valaki megnézi a Cookie-ment közben? Hát ebben biztos lehet, ha én ott leszek, akkor nem, hogy... mi van, ha jön egy kíváncsi nővér? Te tetszem neki, és azt mondja... Csókolom maga ott, jöjjön már egy pillanatra! Olyan mutatok, hogy ilyet még nem látom. Cookie lesre lehet jönni, Cookie lesre. Hát fölveszed egy kis zöld pongyoládat, egy ilyen hátul nyitott bank kell nyomni, és az alatt nem lehet az alsó nemű tudó. Bizony, és csak kihajtják. Lekevenem a kis ízé, ormányos kis ízével. Figyelj, a Morning Show Instagramon megújulnának a az alternatív felhasználás. Az egy elittársaság. Ahogy szoktad mondani. Aki csatlakozik az Instagramhoz, az elittársasághoz csatlakozik. Megérdemlik a gondoskodást. És akkor ilyen kis zöld, kis ilyen pantalóban kell majd bemennem? Hát abban alszol el, de nem abban kelsz. És nem úgy. Gyerekek, akkor csak férfi doktorhoz megyek. Na ki a szimpatikusabb? Nekem most ne bámulja a pöpülőmet senki. Dr. Fent Zoltán vagy Dr. Szabó Balázs? Kit választasz? Dr. Fent, látok egy rohadt nagy kés, tudod, jöjjön Balázs. Dr. Fent. Dr. Fentem árma doktor úr, jöjjön Balázs, jöjjön. Nem, a másik szimpatikusabb. Csak Szegeden van, tudod? De hát, Istenem, illetve most New Yorkban egy kicsit, de aztán igen. Visszajön. És van telefonszám, minden? Minden van, magánklinika. Magánklinika, igen. Amit akarsz. OEP is támogatja, tehát egy része megy az állami kasszára, más része megy a magán, tehát fizetős. Nekem elég a magán.
gyerekek. Csak sokszor sajnos a fizetős egy kicsit jobb szolgáltatás. Úgy, önfenesbe megy, tehát igen? Az OEP is, és egy picit hozzáteszel a saját pénzből is. Tehát egy ilyen hibrid megoldás, és fönn van a videó. Mondom, de most fél hétkor megnézem. Tehát kifizettem, hogy ne legyen kukiles? Azt nem biztos, hogy ki tudod. Tehát megfizetem az... őket egy kis kukiles elleni pénzzel, lefizetem őket, teljes, ne legyen kukiles. Teljes gyógyulás az 4 hét. De ha ez nekem nincs erre idő, még élni akarok. Hát. Már másnap mehetsz dolgozni, csak kicsit folyik az orrod. Ilyen jó reggelt kívánunk, sziasztok, hátul vagyunk a műtéten. Hogy vagy, Jani, sikerült a műtéten? Persze, minden rendben van. Az égvilágon semmi gondom nincs az orrodban. Remekül vagyunk, 4 hétig gyógyulunk. Mi az, hogy 4 hét? A 4 hétben fölépülök egy szívműtétből. Mi az, hogy 4 hét? Általában ezt szokták mondani minden műtéti beavatkozás után, hogy 4-6 hét, ugye ott a szövetek, meg minden, nem vagyok orvos, hogy teljesen meggyógyulunk. Nem fogható tenni szűtőt, én megőrülök. Ez de szerintem nem most műtess meg. De fogni foghatod, csak nem játszhatsz vele. Mikor műtessem meg? Most. Én nyárom. Szerintem nyáron. Még... Nyáron hazamegyek úgy, hogy nincs időpontom, konkrétan kint lesz a cuccom a kertbe. Hát én nem megyek haza, úgy, hogy nincs időpontom. Végem van. Hát ott van egy beteg gyerek, egy agodó feleség, és egy orvos az nem akar elmenni, férj, engem megölnek ma az, amelyek 11 órakor. Aludj a garázsba addig. Bejelentkeztél? Mondjam azt, hogy az Anna azt mondta, hogy nyáron. Ezt mondom, Anna azt mondta, hogy nyáron. Kendrám, tényleg, kendrám. Bejelentkeztem, mikor? A májusra. Aha. Tudod, ha van boríték, nem rövidebb a regenerálódás? Nem lehetne mondjuk csak 2 hét a regenerálódás? Vendégem vagy egy borítékra, adom a tiédet is. Jó? Ha elintézed, hogy ne legyen kukiles, adom a borítékot. Jó? Nem jó. Nem jó, pedig most a műtét. Elég az jó, az meg. Szóval nem jó most a műtét? Nem, mert influenza járvány előtt vagyunk, és mi van akkor, hogyha megműtenek, és utána benyálsz valamit, mert legyengül az immunrendszered, és utána pont az orrodat érinti, hogy elkezd folyni. Szerintem ez most de állítólag akkor már ki tudod fújni. Tehát itt az a pedje, utána olvastam tegnap, hogy ugye nem űrül, az oda szépen úgy beáll, és ott mindenféle góc keletkezik, és itt, tehát ha kiveszik a polipot, az elkezd utána ürülni, kifolyik, és ugye megtörténik maga a kijövetel. De ez most ott van ment a homloküreg, agy, arc. Konzultálunk el itt a kezelőorvosunk, a gyógyszerészünkkel, nem ússzuk meg. Nem. Hát nem tudom. Én meg ha egyáltalán kapunk időpontot. Tehát, hogy azért időpontot ezt otthon nem csinálják, ez ilyen rutin műtét. Nincs olyan, hogy ezt hazaviszi a doktor úr, vagy kell jönni. Igen, nincs, hogy a 7-es buszon megcsinálja. 4. emelet, 5. Feküdjön ide a konyha asztalra. Hát időpontot kaptok jó. Szerintem. Nem tudom, nekem ez az, hogy egy műtött tornál benyelsz valamit, és azt mondja, fújni kell. Hát nem tudom. Tehát én lehet, hogy várnék vele egy kicsit. Most már Feri nézi a videót. Sportolás csak 4 hét után bizony. Javasolt. Hát ezért, mert hát csak merjen ilyet nekem mondani a doki. Mi az a sport, amihez kell úgy konkrétan az orra? Hát bármi. Hát az orrompörgés. Megerőlteted magad. Mit? És megerőlteted. Így van, és akkor megpattan egy ére, elvérzel a izépályán. Valaki ilyen polipot, ez hogy néz ki? Megmutatom neked, mert én pont itt. Ez egy tényleg polip? Az persze, nyilván. Most nem arra gondolok, hogy 8 lába van, mászik az akváriumba, és mint a fölkapaszkodik az üvegre. Vannak a lábán. Nem erre gondolok. Kíváncsi, hogy mi van benned? Szerintem ne nézd meg. De! Szerintem ne. Az én legjobb barátom a polip. Az, na. Na mutasd. Most nézd meg. Aha. És egy akváriumban nevelgeted. Az a durva egy laptop. Ott középen. Ha, látod? A kis van benne. Ez a kis orrüreget középen van ékelődve ott az a fehér dzsuvesz. Tiszta eljel. Inkább egy ilyen kagylóhoz hasonlít, egy ilyen kinyílt kagylóhoz, amilyen fehér és ilyen nyálkás. Igen. De még mindig jobb, mint az orrsövény. A sokkal jobb. Az fájdalmasabb. Az kalapálják. Az kalapálos, bár a nővéremnek is meg kell csinálni, pár évvel utána. Szeretem az ilyen érveket, tudod, jó, de van rosszabb is például, amikor csípőből amputálják a jobb lábadat. Az sokkal rosszabb. Igen, minden relatív. Tehát gondoljunk egy szívát ültetése, akkor inkább egy orrsövény. Na mindegy. Gyerekek, annyira drágák vagytok, köszönjük szépen, de tényleg dr. Tóth Krisztinától kezdve, Tihanyi doktoron keresztül, Balázs Boglárkáig, Finn Péterig, Finna Péterig, gyerekek, igaz, hogy Nyíregyháza. De aranyosak vagytok, igen. Igen, dr. Finna Péter Nyíregyháza, hívjátok. Hát elmegy az ember egy jó dukir a pokolba is. Hát gyerekek, akkor gyerek állatkertbe megy, Viki addig ott nem tudom, mit csinálj, meg befekszem egy orrpolipra. Nincs az abban, csak jól lenni. Együtt éreznek Balázssal, basszus, senki nem jön nekem, hogy érted? Én meg dögöljek meg, mi? Nekem előbb volt orrpolipom. Azt írja, hogy hallgató, kukiles mindig van, lefényképezik, és feltekezik az, akire büszkék vagyunk, vagy a röhelytáblára. Nem akarom magam látni a röhelytáblán, azt nem akarom.
Na jól van, hát majd beszámolunk erről, gyerekek. Ma, ha találok egy szimpatikusat, bejelentselek téged is? Mondjam, hogy még van valaki, mert én ma gyerekek, én ma vagy elmegyek, vagy tényleg nem megyek haza, tehát itt nincs mese. Tehát jelentselek be, hogy hát van ha, még egy ember? Hát de most hova? Ha a szimpatikusat látsz, és bejelentesz hozzá. Ha csúszka masszázs, akkor oké, de én most nem tudom. Nem tudom, én picit félek még tőle. Ez a két hét regenerálódás, de hát... Én nem várok tovább, mondjuk gyerekek. Én neki szaladok. Mondjuk, izé Miss Kuvik. Anna itt bejön, aztán... Miss Kuvik, három hét járok itt, Anna. Anna, ez csak egy orrsövény műtő. 4 hét, kétszvetlő. Istenem, plusz a szövődmények. Én ezt mondtam, de tényleg 4 hét egy normál műtét után az, hogy te fölépüljél, az teljes regenerálódás. Hasonló szépeket kívánok önnek. Igen, ezt tarts szem előtt, és én ma elmegyek és beszámolom. Holnap mondom, mi volt, jó? Ma találok egyet, valakit visszahívok. Ott Török Bálint Budaörs környékére elmegyek egy ilyen klinikára, bejelentkezem. Az milyen humoros az a fülorgégész orvos, akinek a honlapja az úgy van megcsinálva, hogy tele van ókori szobrokkal, aminek hiányzik az orra. Nagyon jó. Nagyon jó. Bemutatkozás, és egyik szobornak sincs óra. Nagyon jó. Ott a helyem. Na, ez egy saját módszer, amit ő fejlesztett ki. Kaptuk SMS-ben ezt is? Aha, valaki küldte. Én mindig úgy választok, dokit megnézem az arcát, nem? És akkor szimpi, akkor ha nem szimpi, ugye hát mi hogy máshogy? Tehát név alapján nem tudsz, meg kell nézni az arcát, és akkor elképzelem, hogy egy ilyen maszkban fölém hajol, és akkor úgy akarom-e látni, vagy nem akarom látni. Hát, ha elaltatnak egyébként, úgyis csak egy rövid ideig fogod látni, még fölét hajol. Már kint altatnak a szobába egy kapszulával, és már alvatolnak be, és ott lehet milyen a... kapszulával? Mert van, amit beveszel előre, ilyen szintén altatni. Nem, az CIA kapszula, a nácik használtak, ez nem az. Ez nem az? És nem engem altattak egyszer úgy egy műtétnél, hogy még a szobában megkaptam egy kis bogyó, bevettem, és ott már bekábultam, és gondoltam a kukilesre, hogy ha kitolnak, akkor lesz-e kukiles. Az egy céges parti volt. Na jó, van, megbeszéljük akkor majd a folytatást. Gyerekek, muszáj ennek neki menni. Hogy állunk játékkal? 2-1 hallgatók javára. Szóval nem jó. Ez nem jó ír. Nem állunk jól. De nyertük a múlt hetet, meg az előtti hetet is, úgyhogy nincs baj. De ma nem veszíthetünk. És ez sem ment még el. Jól van, meghallgatjuk Ákos híreit. Jó, köszönjük szépen az SMS-eket, tényleg mindenkinek a telefonszámokat. Az orvos segédeszközök üzletelőknek is nagyon szépen köszönjük a friss ajánlatokat. Igen, valaki MLM rendszerűen már nem tudom, ilyen lámpát ajánl nekünk, hogyha bevásároljuk magunkat a piramis legaljára, akkor ő lép egyet följebb. Igen, és akkor még hozunk 3 embert, akkor nekünk ingyen. De nem sok, mert egy kvarc lámpa 600 ezer forint. Ne hülyének is megéri. Most körbe tudjátok adni. Hármat veszek belőle, hogy bekerüljek az MLM rendszerbe. Egy kis csirkéket kell tetni. Igen, nagyon köszönjük azt is. Szóval mindenkinek tényleg a hasznos infókat, drágák vagytok, köszönjük. Szépen lehet jelentkezni játékra egészen nyugodtan, mert ugye hírek után valakivel játszunk, írjatok SMS-t, ha szeretnétek játszani, mi pedig jövünk. Ákos híre után. Ez itt a Morning Show, a Klassz FM-en. 7 perc múlva pontosan 7 óra, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Itt vagyunk, mi az? Semmi jellegünk van belőle, csak nem akartuk elmondani. Na, most egy mondatot sem mondtam a teniszről, még rá sem néztem. Nem, most olyan játszik, aki nem érdekel, úgyhogy most nem. Hál a jó is. De ez egy reklám. Nem, ez maga, ez a csarnok kívül. Ez nem játék, ezek emberek sétálgattak az utcán. Itt semmit elhízni. Ez a Rod Laver aréna kintről kívül, igen, szerintem. Igen. Nincs autójuk, az a fő nyeremény, a sorsoláson, hogy ki volt téve oda a bejárathoz, de mindegy. De jó látni, hogy nem süt náluk a nap. Rohadékok. Megszívtátok, ausztrálok. Meg, csak 36 fok van árnyékban, rohadtak, hogy benyaltak. Jó idő van. Tőlünk. Na, a játék, ahogy állunk, 2-1. Igen, de a hallgatóknak. Ez nem túl jó hír. Nem, egyáltalán nem. Izgalmas lesz, ha ma megnyerjük, akkor holnap van még a döntő. Jó, akkor holnap játszok egy döntő. Jó, de Ferének zsibad a lába, nekünk még orrpolitik van, érted? Tehát, hogy az élete beteg emberekkel szemben nem is fergyőzni. 3 tatter nyomja a műsor, de tényleg. Tudtok egy orrfüggék, és zsibad a lábam. Jaj, aranyom, kiújult a viszerem. Kicsit így nyomjuk, igen. Kis meg a hátam, félre nyeltem a megmagot. Na, megnézzük, hogy ki a csütörtöki játékosunk. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Sziasztok, skatok! Hello! Szia! Várjál, nézlek! Szerintem azt hitták, hogy Zsuzsika, de ezt felejtsük el. Felejtsük el, Zsuzsa! Akkor legyen Zsuzsa! Zsuzsa, mi lenne? Esetleg Zsú, akkor az úgy. Zsú? Figyelj, hát mi vagyunk, értetek. Amit szeretnél, a Zsút szereted, akkor Zsú leszel. Honnan hívtál minket?
Budapest, első kerület. Na, végre nem Lőrinc, most komolyan mondom, nincs baj, de hogy végre valaki Budáról első kerület, hát nem Lőrinc, és nem 13. kerület, csoda. Mit csinálsz, dolgozol, otthon vagy? Itthon vagyok gyesen, 3 skattal. Az igen. Amszt, a király. Barátságos. Mekkorák? A nagyok, az ikrek, azok áprilisban lesznek 5, a pici az meg olyan 2,5. Mi a leosztás az ikreknél? Mindenki fiú. Ja, hogy mindenki hát, fiú. De ő pár óviba, nem? Tehát már csak a kicsivel vagy otthon akkor. Igen, csak ugye a nagyokat azért el kell vinni az óviba, tehát a kicsit föl kell tenni reggel, hogy elmenjünk az óviba, és akkor hazajövök. Mekkora szakkör. Kettő öltözik, eszik reggelig, kicsit öltöztetni, hogy tud kísérni a nagyot, az egyik nem akar fölöltözni, a másik összekente magát mézzel, menni kell, rohanni, kicsi még nem akar, ú, de kemény. Ha majd megtudod egy-két év is, amikor már a kisebbik is óviba, a nagyobb meg suliba, az szép. Az szép. A legnagyobb probléma egyébként az, és ezen már régóta dolgozom, de nem sikerült megoldani, hogy kinőjön a harmadik kezem. Hát, igen, melós. És napközben is egyedül vagy, vagy azért ennyire melós, mert a párod dolgozik, vagy ne agyisten egyedül kell, hogy ezt megold. Nem, van párom is, hogy dolgozik, tehát csak ez semmi gond nincsen. Ő elmegy dolgozni. Aha. Elmegy hajnalban, az egy éjszaka, igen. Fú, hát Zsuzsa, ez nem egy egyszerű élethelyzet. Hát, ha 3 lenne állunk otthon, én is akkor mennék haza. Igen, megértem, hogy sokat dolgozik, nem könnyű azt azért elviselni. Hogy... Ugyan 4 órás állása van, de mindig csak hajnalban jön haza. Igen. Tudok még valami plusz melót? Igen. Zsuzsa, kivel szereti játszani? Én a Ferit szeretném. Feri, de jó választás. Nagyon jó választás. Én nem tudom, én mindig örülök ennek. Helyes. Tök jó. Uh-huh. Na. Mi is nagyon örülünk. Mehetünk? Mehetünk. Még én van. Na, Jani? Na. 3-2-1 fire! Te is gyűlölöd a teniszt? Valahogy így. Szerintem még egyetlen meccs, hát sem sikerült megnézni. Uh-huh. Tudod, hogy milyen sportnak hívják ezt? Milyennek? Mi a rendes neve? Mi? Én hallottam egyszer valamit, és arra gondoltam, hogy te meg tudod mondani. Hát akkor más embert keresem. Uh-huh. Zsuzsika? Na, hello. Ezt szereted? Hoppá! Elég jó utálom. Figyelj, ki akarlak használni. Menjünk tovább. Megállítottam az időt. Menjünk tovább. Majd a végén újra megyünk. Akartál kérdezni, Zsuzsika? Igen. Azaz! Menjünk tovább. Mert az előbb... Na várjátok csak, mi volt ez a megállás dolog? Az volt a megállás, hogy ugyanúgy, mint ahogy most kimondtad az igent, ott is volt szerintem egy. De én azt mondtam, hogy nyomjuk el az 1 percet, és azért indította a Balázs újra, és mondom, majd kikérjük a challenge-et, ha már tenisz van. Most olyan szemet meghallgatjuk, de ki mondta? De nem lesz. Most hát másodjára meg igen. Na csak azért nem mindegy, hogy elsőre kimondta, mert ha elsőre nem mondta ki, viszont mi megállítottuk, és ezzel megzavart, akkor viszont neccesebb a dolog. Jó, biztos, hogy kimondta. Elég egyértelműen mondtuk, hogy menjünk tovább, majd utána elbeséljük, hogy mi van. Azért szerintem ez több, mint fair volt. Uh-huh. De azt hallottad, hogy elsőre kimondta. Ott is volt egy szerintem, de ezt majd az Anna meg tudja erősíteni, vagy táfolni, de egyébként tovább engedtük a játékot, és akkor... Uh-huh. Zsuzsa, meghallgatjuk akkor ezt mi adás után, illetve nem adás után. Abba a challenge-et, tessék? Miért? Hát, hogy biztos, hogy kimondta. De nem releváns az információ, Kászok, mert másodjára kimondta. Ahó, figyeltok, nem akarok nyerni. Ez presztízs harc. Várjál, de mi akarjuk, hogy nyerjen, mondjad? Nekem az lenne fontos, hogy osztálytalálkozót szervezek, és hogy egy Kis Gábor, egy Tóth Anita és egy Szabó Ákos kerüljön elő. Óriási erre vagy. Erre akartalak titeket kihasználni, ha nem baj. Na, tök jó. Aha. És egy első kerület Kosciusz-Kotárdi utcai általános iskola 87A, aki akkor végzett, és Szabó Ákos, te tényleg felhasználsz minket egy osztálytalálkozóra, nem érdekel a játék, nem érdekel az ajándékcsomó, hogy bemondott, hogy szeretlek, Voga, és nagyon jók vagytok, hogy azt se tudod, melyik rádió. Vissza a Music FM. Igen, hajrá, bocsi, és közben pedig bemondod az osztálytalálkozót, miközben mi itt sólyom szemet kérünk a te érdekedbe, összeül a válságbizottság, annától kikérjük a hanganyagot, éppen a te oldaladon állok, és azt mondom, hogy ha megállítottunk és megzavartunk, hallgassuk meg, hogy biztos kimondta, erre te osztálytalálkozol. Ne küzdj, ez érdekel, nagyon rendes vagy, de nem érdemlem. Tudod mi? Az ilyen rámerős bevállalós csajok mindig bejöttek. Megveszeted az Annát, de játszani szeretnék, játszani, van. Csak tegyél adásba, legyőzöm a fiúket, erre osztálytalálkozó miatt akarsz te adásba kerülni. Hadd mondjak el egy titkot, akkor elárulak, Zsuzsa. Tudod mit? Köztünk maradt volna, elmondom. Osztálytársak voltunk. De nem megyek el. Tegnap tettem félre a telefonszámát, mert tegnap. Hogy annyira rendes vagyok, és megígértem neki a mai játékot, és különben is nekem nem mondtad, hogy Zsúnak szólítsanak adásba. Ennyi!
Hát ez szép. Mert akkor azt írom meg a miótnak, ha elmondod. Oké, figyelj, meghallgatjuk azért ettől függetlenül, hogy jár vagy nem. Ha kimondtad, akkor nem. De azt mi visszahallgatjuk, aztán remélem, hogy sokan lesznek az osztály találkozón. Aha. Mindenki elmen. És tudod mit? Zsuzsika. Most megadtuk neked. Most jó, megkaptad. Pedig az Anna általában 100 emberből egyel kedves. És te ezzel visszaéltél. Legalább mindent elmondtál, Zsuzsa, az osztály találkozóról? Tehát hasznos infók, nevek, mondani. Minden? Hát keressenek engem, igen. Keressenek téged. Milyen osztály, milyen általános iskola ez? Kosci Uszkó Tádé utcai. Kosci magyarul, mindenki Kostinak ismeri. Ez Larnaka? Zsül odajár. Te odajártál, Zsül? Zsül odajár. De várjál, lehet, hogy Zsül osztálytársad. Ez az 50. találkozó lesz biztos. Ja. Na. Jó, figyelj, ha valaki jelentkezik, akkor megadjuk a számát, ha valaki beír, hogy én vagyok, jó? Jó, jó, de itt a Facebookon keresztenek, ott a legegyszerűbb. Na, még az is, tessék. Rossz a vonal, mennünk kell. Haló, már nem halunk. Oké. Ciao, hello, szia, hello. Te is oda jártál, Zsül, a Múcius Cévol általánosra. De jó. Te is a Lucius Fulciusba jártál? Az nagyon jó iskola lehetett a neve alapján, igen. Jó, gyerekek, hallgassuk vissza, aztán vegyük el tőle. Így van. Ez az. Nem, szerintem tényleg kimondta. De nem is kell végig, meghallgathatjuk, szívesen hallgatjuk. Nem csak vissza. Egyébként, ha ő normálisan akart volna játszani, akkor ugye azért mondom, hogy hallgassuk vissza, mert ha ő esetleg nem mondta ki, viszont mi megállítottuk, és a megállással megzavarva arra készítettük, hogy kimondta, akkor nem feltétlen korrekt, hogy azt elfogadjuk. Ezért mondtam, hogy fontos, hogy elsőre kimondta. Én most írok levelet a Ferenc pápának, hogy ez egy szent ez a fiú. Ne haragudjatok. Még maradt bennem valami jó, olyan vagyok, mint Darth Vader. Az utóbbi hetekben Balázs átment ilyen egyszemélyes alkotmánybíróságára. Hogy igen, hogy mindent felülvizsgálunk. Azt is, ami teljesen egyértelmű, azt is, ami nem. Nem, én csak szeretek korrekt lenni, mert itt ugye volt egy ilyen álljunk meg, megálltam, alázene, megáll minden, és akkor haza megzavartuk, és ő nem mondta, és nem bemondott, igen, mert nem tudta, hogy miért álltunk meg, az úgy korrekt, ha kivizsgáljuk az ügyet. Megnézzük. Igen. Szerintem vetes ki azt a rohadt polipot, mert az agyadra ment. A polip túl jó bennem, én gonosz vagyok, de a polip, látjátok, a polip jó bennem. Tehát még maradt bennem, igen, valami. És attól is nagyon szép és pozitív az, hogy így állsz hozzá a dologhoz, hogy a játékost egyáltalán nem érdekli, hogy győzött vagy. De akkor is mi legyünk korrektek. Mi legyünk korrektek, hallgassuk meg. Nem akarok nyerni. Igen, nem akarok nyerni, nem tudom, melyik rádió vagytok. Nem érdekeltek, csak az osztály találkozó érdekel. Jó napot kívánok, vettem egy kiló lisztet, én most ezt lemérném, mert ha esetleg több van benne, én akkor azt most visszaadnám, mert én egy korrekt ember vagyok, bocsánat. De hogy megvezetett, mondd meg. Meg, csúnyán. Ennyire, hogy többszörös szűrőn került adásba. Csúnyán. Három gyerekkel otthon, megesik rajta a szívem, korrektül hívom, és nézd meg, megvezetett. A Zsuzsa. Zsuzsika. Zsuzsika. Csúnyán hülyére lettünk éve, nem baj, elmondta, legalább segítettünk. Na jó van. Végcumisztelek. Igen, Ákos elmondja a legfrissebb híreket, mi pedig jövünk Ákos hírei után. A mikrofon mögött az éter nagy ágyúi, Sedestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 7 óra múlt, pontosan 14 perccel. Jó reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak. Hello, itt vagyunk. Kezdjük a csütörtök reggelt, illetve pontosabban már el is kezdtük, ugye, bő egy órával ezelőtt. És beszéltünk arról, hogy szakad az eső, most nem tudjuk, hogy mi a helyzet az utakon, de írjatok nekünk, reggel még esett legalábbis itt Pesten és környékén, aztán nyilván van, ahol nem is volt egész éjszaka eső. Hétvégére jön a hó, jön a havazás, tehát olyan térre emlékeztető időjárást ígérnek nekünk. Ugye? Legalábbis ezt mondják, hogy... Hát jövő hétre ez az eső átváltozik hóvá. Az jó. Jönnek a mínuszok. Állítólag. Na, de itt van már az ideje. Állítólag. Viszont az van, hogy Dr. Fenthez nem mentünk, Mali, mert írt az egyik kedves hallgató, hogy a lányát is ő műtötte, és a lány szerelmes lett bele, és nekem semmi kedvem nincs. Utána még hetekig odajárogatni bombonnal, csokrokkal, virágokkal bombáz. Nem, én hűséges típus, hogy nem akarok belekeveredni semmibe. Igen, ha perzselő a tekintete, és belenézek ott az égszínkék szemeibe, amikor így fölém hajol Dr. Fent, és azt mondja, az hogy... én koromban már egy lángoló szerelem végzetes lehet. Igen. Felkészült Balázs a műtétre, és rám néz, és perzsel a tekintete, nem akarok egy ilyet. Tehát, hogy ebben én sem akarok belemenni. Ne hajtasson, kibírok minden fájtalmat. Csak hadd lássam, igen, hagyd merüljek el. Igen, ráadásul doktor úr, tudod, igen, szóval, hogy nem, akkor nekünk, nem. Nekünk más kell. De nyomon vagyunk, most Feri is ajánlott egyet, úgyhogy jók vagyunk. Kiárom az utat, és aztán az jössz. Egy hentes mészáros. Jó, de ért a szakmájához. Viszont igen, de ahogy forgatja a csontozó kést, az egy csoda. Polipot még nem szedett ki orból, de minden esetre jó. Megnéztem egyébként, hogy mire van szükség a műtét előtt, és azt is láttam, hogy vinni kell hálóinget, illetve pizsamát. Tudom, hogy te ezeket nem nagyon tudod számítani, és számíthatsz rám. Én ezektől félek igazán. Hozol nekem? Viszem, ha gyönyörű lesz.
Ó, de nyomorult. A kis papucsba hálóinkbelt folyraknak az asztalra, és mész, jaj Istenem, mész kukilesre. Tehát ez szörnyű. Minden ilyentől rettegek már, mint abból a szempontból, hogy a méltóságodat otthon kell hagyni. Na, nézzük az utakon a helyzetet, hogy mi történik. Azt mondja, hogy Gyömrői út 105 előtt K.O. kifelé haladókat mérik, ezt Csoki küldte nekünk. Aztán Bátaszék Pécs tejfölös látási viszonyok, nedves útszakasz, kellő figyelmet. Széna a WC papír árus küldte ezt az SMS-t. Budaörsi úton járvány van kialakulóban, antibiotikumok lassítják a forgalmat. Ezt István küldte nekünk, köszönjük szépen. És Trafipax van Tüskeváron, az Ajka felé haladókat mérik, ami drága Galaxis Gabink küldte ezt nekünk, mint minden reggel egyébként, ő is már lassan megérdemel egy ajándékcsomagot. Na, csak egy mondat erejéig visszatérve a játékra, hogy hogy álltunk, vagy hogy mi történt, igazatok volt, kimondta, de ez így tisztességes, hogy el tudjuk tőle venni az ajándékcsomagot. Ha már így átvágott minket, és csak azért telefonált be Zsu, hogy ugye... Zsuzsika, igen, hogy reklámozza az osztálytalálkozóját, de hát nem tudjuk neki megadni. Meg is mutatjuk csak, hogy hallja mindenki, hogy miért nem. Zsuzsika? Na, hello. Ezt szereted? Hoppá! Elég jó utálom. És itt volt ugye? Itt volt alatta egy hatalmas igen, úgyhogy ezzel elvérzett. Jobb egyébként így, mint hogy ki kellett volna találnunk valamit, nem? Hogy miért nem adjuk oda a pontot és az ajándékot. Ez pont elfogyott az ajándékcsomagunk, vagy már nem kézbesítünk ajándékcsomagot, hogy bármi. Tehát ennél ez most így tisztább, igen. Nagyon sokan kérdezik, kedves hallgatók, úgyhogy mindenképpen szeretük volna jelezni, hogy természetesen az így készült a Kitty fotópályázatunk a honlapunkon továbbra is tart még másfél hétig, mert hogy február 1-én 23 óra 59 perc 59 másodperckor fog lezárulni. Nem feledkeztünk meg róla, természetesen is felmehettek, folyamatosan csekkolhatjátok, illetve lájkolhatjátok a pályaműveket, illetve még fel is tölthettek, tehát hogyha valakinek még vannak a birtokában olyan vicces karácsonyi készülődésről szóló, vagy mondjuk a karácsony utáni levezetésről szóló fotói, amiket meg szeretne osztani a többi hallgatóval, illetve pályázni szeretne erre az 50 ezer forintos fődíjra, akkor azt tegye meg mindenképpen. Jó, így van. Tehát a Morning Show-ot megtalálja. Most még a szavazati szakaszban vagyunk, ugye aki a legtöbb lájkot, legtöbb szavazatot kapja, az lesz ugye a fődíjas, az kapja meg az 50 ezer forintot, és utána indítjuk az ország nagy bajusz versenyét. Ja, ugye? Megírtuk a levelet. Megírtuk a levelet, igen, a hivatalba. Aha, a köztársasági úrnak. A köztársasági elnök úrnak. Köztársasági elnök hivatal dr. János úr. Így van, abszolút, nagyon szép levelet írtunk, láttam Julit, olvastam a levelet, úgyhogy korrekt, elküldtük az ő sajtosának, a drága akik nagyon helyes és mindig nagyon kedves velünk, úgyhogy lesz bajusz verseny. Lesz. Aki akar nevezni, már ne vágja le, akinek hosszú, az szépen növessze, csinosítsa, mert hogy tavasszal elindítjuk majd a nagy országos bajusz versenyt. Én ezt szeretem, ez kicsit retro, de ugyanakkor egy régi szép magyar hagyományt idézünk ezzel fel, a bajusz és a bajusz ápolását. Neked levágjuk a körszakálladat, elkezdesz bajusz növeszteni, úgyhogy te leszel az egyik fővédnök ennek. Hát igazából az arca. Az arca lesz a fővédnök. Nők az János úr lesz, és én nagyon remélem egyébként, én biztos vagyok benne, hogy ő el fogja fogadni a felkérésünket. Megnézzük. Már szidolozzuk a fanfárokat. Lehet, hogy sorra nem volt jó, előbb kellett volna levelet küldeni utána a telefon, de most egy picit mi rugalmasabban kezeltük ezeket a bürokrácia által megkövetelt köröket. A levelek ott elvesznek ott abban a nagy nem vele beszéltünk tulajdonképpen, nem őt zaklattuk, úgyhogy szerintem ez itt akkor. Igen, de a legmélyebb tisztelettel tettük mindezt, úgyhogy hívjuk. Majd, ha belemegy, és utána indítjuk a nagy bajusz versenyt, lehet, hogy összekötjük a Vágtával, és lesz egy nagy magyarországi bajusz verseny. Én ezt kedvelem, szeretem, kíváncsi vagyok, milyen pályaművek jönnek. Egyébként szerintem tök mindegy, hogy most felhívtuk őket, vagy levelet küldtünk volna. Nyilván az lett volna, hogyha levelet küldünk, akkor a postázóban úgyis az történt, hogy Merkel, nem Putyin, nem. Morning Show! Hoppácska, erre várunk hónapokon. Igen. Na, végeztek egy felmérést Németországban, és érdekes a dolog, mert hogy az autókat kutatták, és megnézték azt, hogy családi autó vásárlásakor kik mondják ki a döntő szót, és hogy mely autók néznek ki tisztában, melyik autók, vagy mely tulajdonosok autói ápoltabbak, tisztábbak. Kiderült egyébként, hogy a németeknél a vásárláskor a nők mondják ki a végső szót, főleg ha hát az árról van szó. Tehát leginkább egyébként ugye arról van szó, hogy a nők döntenek Németországban. És érintette a felmérés az autóvásárlás körét, kiderült, hogy a biztonság volt a legfontosabb szempont egyébként. A nők számára a dizájn, a szín és az autó belső kinézete is kiemelt fontosságú volt, idézi ezt egy tanulmány egyébként. És itt a tisztaságnál álljunk meg szerintem egy pillanatra, erről már beszéltünk a múlt héten, de említettük, hogy foglalkozunk vele.
hogy vajon az tényleg mitől függ, hogy a tulajdonos mit enged meg az autóban, és kinek mit szabad az autójában, erre lennék kíváncsi, hogy ez egy nagy szentély sokaknak, és hát enni-inni nem lehet, van, ahol lehet enni, van, ahol a gyerek is matricákat ragaszthat, van, ahol a nő mondja meg, hogy hogy nézzen ki az autó. Minden esetre a vásárolsz mindig hölgytulajdonostól veszed. Azt észrevettétek? Hát ezt, hogy ebben garázsban tartott, keveset dohányzó, nem dohányzó, keveset futott hölgytulajdonostól, ugye? Idős doktornő használta a kocsit, és igen, akkor megvan mindenki örülve, mert akkor azt tuti, hát nem tuti egyébként egyáltalán, ugye? Tehát abszolút az még, hogy valaki odaírja, hogy női tulajdonos, az még nem biztos, de az érdekes, hogy én először arra gondoltam... Sőt, tehát az esetek 90%-ában valószínűleg igen, nincs annyi idős doktornő, amennyi ilyen használta utóban. Én először arra gondoltam, hogy az a habitus, amit mondjuk otthon képviselsz a lakásodban, az megjelenik az autóban is. Aztán megnéztem a lakásunkat és az autót, és rájöttem, hogy ez egyáltalán nem így van, mert akkor nem lehetne belépni a lakásba a szeméttől. Az én kocsim, én bevallom őszintén, hogy én egy nagyon slendrián, nagyon trehány ember vagyok, fél éve nem volt lemosatva, az első ülés, ugye én nekem két ülés, és az autóm az első ülés előtt egy ilyen halom van, ami mindenféle papírok, üdítős doboz, szendvicses, akármicsoda, oda le van dobva. Na most otthon meg nem így élünk. Tehát akkor hát, miért engedem meg magamnak itt a kocsiban, amit otthon nem? Na? Hát talán pont ezért. Mert hogy itt kiereszteted a gőzt. Érted? Beszállsz a kocsiba, és onnantól kezdve érted. Nincs ott a gazdám. Kirugod a házoldalát, nincs ott a gazdám. Igen, nincs ott a te kis gazdád, aki megmondja, hogy merre, meddig, hány méter, és aztán azt csinálsz, amit akarsz. Érted? Az maga a szabadság hona. Érted? Hogy szét lehet dobálni, az igazi demokrácia. Bármi. Igen. Tehát vannak a koszos autósok mi, ugye? És vannak a tisztán, az autójuk a tisztán tartó autósok, szerintem az inkább Jani, vagy Janiék. És hát a kettő az, nátok rendben is fegyelem. Én megmondom, hogy rosszul vagyok attól, hogy ha beszállok egy autóba, és azt érzem, hogy a tulajdonost egyébként zavarja, hogy például milyen cipőbe szálltam be. Hát már az is zavarja, hogy beszálltál egy picit. Le lehet ezt védeni. Tudok ettől őrülni, vagy pár oldalnyi hirdetés újságban ezt meg lehet oldani, mi például ezt csináljuk. Ne. De. Hát elég sokat járunk ki így, a város környékére, olyan helyekre, ahol sár van, kosz van, mocsok van, gané van. Hát ez neked felé ismerős kell, hogy ne jelölj! Csak a világon, ne És megmondom őszintén, hogy én már untam azt, hogy állandóan porszívózni minden egyes út után a gyerek alatt ki kell porszívózni, mert ott van alatt a 3,5 kiló sár, úgyhogy bedobtam oda egy pár hirdetési újságot, ezt taposan azon, érted, nem én rossz. Nem fogok foglalkozni az izével a kárpittal, ennyit, mert már beleőszintem. De az autóban érted tulajdonképpen, nem? Tehát mi azok vagyunk, akik azt képviseljük, hogy az autóban érted. Nekem van egy barátom, akinek enni lehet az autójából konkrétan, és látom rajta, hogy megeszi a pipa, amikor én úgy szállok be, hogy nekem kicsit sáros a cipőm. De nem az, hogy tudod, az én kicsit sáros a cipőm, az nem azt jelenti, hogy egy fél kilós tömbesikbe, ahogy belép. Azt látom, hogy mozgolódik, nézi, már várja, hogy kiszálljak, megy, porolja a szőnyeget, és mondom, mit csinálsz? Hát, nincs igaza? Tessék? De nincs igaza. Hát nyilván mindenki úgy tartja az autóját, hogy akarja, de nem arról van szó, igen, hogy az autót használod, és utána majd kitakarítod, akit lever a víz, hogy mit tudom én. Most nem azért mondom, de én utaztam ezzel az emberrel, akire te gondolsz, és az az ember kis dobozokban viszi magával az ételt, és úgy fogyasztja el, hogy maga mellé teszi, és nem ez a trehány, nem törődöm, kicsit, én azt gondolom, hogy a saját autóját, a saját tulajdonát nem becsülő módon áll az autóhoz, mint te. Tehát, hogy az tényleg olyan, mint hogyha, tehát, hogy nem az a kamu hirdetés, hogy megkímélt állapotban, szervizből elhozott, újszerű, akár nála tényleg olyan az autó, hogy beszállsz, és azt érzed, hogy most leszedve róla az utolsó centi fólia. De olyan például, hogyha leül egy nő az anyósülésre, akkor összeszedett vele a hajszálakat, mikor kiszáll. Így van, ez a Balázs enged, légy szíves, csináld. Szerintem ez nem jó. Tehát az autó azért van, hogy használd, nem? Persze nyilván nem kell benne megenni egy fél disznót. De igen, de szerintem a fél disznó mindig jó, ha van nála. Az a baj, hogy a saját magad rabjává válsz. Tehát beül melléd valaki, és azt látod, hogy így nézelődik át, hogy na most akkor mi van? Úristen, elállította az ülést. Tehát valaki ennyire beteges. Az én egyik haverom, régen 10 évvel ezelőtt, azóta már nem beszélünk, de nem emiatt. Ha beültél mellé, akkor tetted be a lábad, és azt mondja, állj!
és egy nylon zacskót leterített eléd, és volt olyan, akinek nagyon sáros volt a cipője, rá kellett húzni a nylon zacskót. Szerintem... Nem, hiszem el, nem. Az nekem nagyon tetszik, ez nagyon szimpatikus. Hogyha annyira fölcsapott a sártot, hogy az oldala is az volt, ami hozzá érhetett volna a kárpithoz bárhol. Akkor nylon. Két nylon zacskó, és azt húz rá a lába. Jézus Isten. Jó, ez nagyon jó. Mik a szabályok? Tessék, kinél lehet enni inni az autóban? Nálam. Enni inni? Szigorúan tilos? Hát, attól függ, hogy mit? Egyrészt mit, másrészt pedig, hogy milyen körülmények között, és mit raksz alá, mert rakni kell alá mindenképpen valamit, hogy azért nem orzsáljunk. Én például rohadtul utálom, hogy két ülés, tehát hogyha ha mondjuk itt a középső konzol és az ülés közé becsúszik valami. Én attól megörülök. A következő benzinkútnál biztos, hogy megpróbálom valamivel kiszedni onnan, vagy csipesszel, vagy bármi mással. De miért ne csúszhatna? De onnan nincs annál jobb, mint onnan kivenni a sült krumplit. Tehát becsúszik a sebváltóhoz, vagy becsúszik a kézifékhez, kezedben a majonéz, fogod valahogy, és közben még próbálod egy hónapos sült krumplit kihúzni, amúgy a gyerek rá akart harapni egy sült krumplit, mondtam, hogy Benni, talán nem biztos, hogy nincs benne romlandó, de az olyan, ne edd meg. Vannak olyan ételek, amiknek jót tesz, hogyha még egy kicsit állnak, meg érnek, na, ezeket meg lehet találni a te kocsitban, így egy-két hét után. Figyelj, nálam valami, nem tudom, valahol beragadnánk az M7-esen, egy hétig még tudnánk abból élni, amit az ülés alatt találunk, az biztos. Mi ez? Pusztai. Most már az, de amikor megvettük, még trapista volt. Nem, szóval, hogy érted, hogy tiszteld meg annyira azt az autót, meg szép autód van, hanem jó nem is, de hogyha szép autód van, akkor tiszteld meg, mert gyönyörű belülről. Én látom, ha túl tiszteled, akkor nem az lesz, hogy az autó, te vagy az autóért. Tehát szállj be úgy, ahogy kényelmes. Ha akarsz, egyél ott, ha ezeket nem teszed meg, akkor az autó uralkodik feletted, hát akkor az van, amit ő diktál. Jó, de miért olyan kényelmes banánhéjokon ülni? Honnan tudod a banánhéjokon ülni? Mert ültél nálam néhányszor. Nyáron a dugóban megállsz, és eszedbe jut, hogy tavaly térről egy fél üveg ásványvíz még ott van az ülésed alatt. Tudod, hogy szoktam, örülni a tenisz után, amikor hogy megállok, nyomok egy féket, és ami kinyitom, megszagolom. Csak víz, Szabias nem vagyok. Lehet baja, tudod? Három hónapos ásványvizet találok az, hogy tudod mekkora öröm? Hát te nálam találtál banánhéjat. Hát ott van minden egyébként. Tehát, hogy az biztos, hogy ebbe igazad, hogy ha hátra nyúlsz, hogy vakon, becsukott szemmel, Balázs autójának a hátsó traktusába, és benyúlsz így az ülésről, biztos, hogy kihúzol onnan valamit. Cserikok, nem is tudtam, hogy még áll. Igen, de tényleg, én régi három darab szevenapos dobozt találtam most. És négy éve hagyták abba a forgalmazását. Ez még csak a belső tér. Most jön a hátulja a kocsinak, ahol mindenféleképpen van váltásruha, tehát amit bedobtál, hogyha sportolni jársz, ott van. Akkor egy kicsit egy 4-5 napja ott megragad kis edzőpóló, vagy kis futógatja. Az még ott van, hát bármikor rá. Te mész teniszezni? Agassi nincs... kollekció, ezt még gyártják. Olyan nincs, hogy nincs nálad tenisz. Ott minden van. Ugye? Ott minden van. Nálam tényleg minden van. Tehát két farmer, amit átettem edzőcúzba, vettem haza, egy bakancs, ott van hátul, bedobva edzőcipő, minden. Hát, tehát, hogy én az autómban élek konkrétan. 100 év múlva megtalálom mondjuk egy archeológus a mi autónkat, meg Balázsét, Balázsinak örülne jobban, mert hogy ez egy teljes lenyomata lenne egy 21. századi család életében. Hányszor takarítod? Minden héten kitakarítjátok? Minden héten. Minden héten az apró, hogy elmentek, mit tudom én, tetyóba és utána autótakarítás. Én nem hiszek. Nem fejeztem be a mondatot. Mit csinálunk apuka vasárnap? Autót takarítunk, tetyóba megyünk. Nem minden héten, minden héten ötször. Ja? Nagy nyomásúval fellazítom. Aha. Letakarítom. Nyomod ezeket az 50-eseket? Igen. Igen, mert nem hiszek nagyon a... Hogy jövök, és utána beállunk még a gépibe. Utána pedig átállunk a porszívózóba, ott letörlöm, és kiporszívozom. De van, amikor otthon is porszívozom, még a porszívozás után, mert nem hiszek ezekben a benzinkúti porszívókban. Mennyivel megy most a porszívókút? Erre porszívoztam, 10 forint volt. 50-essel. 50-essel megy? 50-essel megy, de nem szeretem, mert sajnos alkalmatlan a minőségi, illetve a mikroszennyeződések eltávolítására. Atya, úristen! De akkor te kézi mosóban nem ismered beadni, vagy nem is akarod beadni, mert biztos, hogy nem végeznek jó munkát. Szoktunk, ahova járunk, ez Balázs ajánlotta ezt a helyet, ahova tényleg ilyen, mit tudom, fél évente egyszer beesünk, amikor már tényleg az van, hogy olyan precíziós takarítási módszerek, illetve gépek kellenek, amikkel én nem rendelkezem otthon, akkor elviszük, de egyébként én abban bízom, hogy azt mi megcsináljuk. És akkor ott állsz a kis melegítődben, kis dekoltásban, az nem veszek föl. nem csak kérdezem, habzik az autó a házatok előtt, és akkor ez a klasszik, mit csinál szomszéd? Masabb az autó, szép garázs, tiszta ház, szép autó. Felveszem a régi tiszapapucsomat, az MTK VMS melegítőmet, apámtól örökölt hálós trikómat, viszem a két kazettás magnót, berakom a Hungária kazettát, aztán. Viszem egy kis vödrödet. Így van, a otthoni habbal. És akkor van a koszos szivacs, tiszta szivacs. Ugye régen ezt így kellett nekem apám kocsiját lemosni. Van a koszos szivacs, tiszta szivacs. Ugye? Hát a szarvasbőr. A szarvasbőrrel kell áttörölgetni. Nem tudom, melyik a jobb. Mitre hányok koszosak tartsunk inkább össze, vagy a
Jani, aki szépen tisztán tartja az autót, megbecsüli, és nyilván ez a vonal, ez jobb, de valahogy mégse annyira szabad, mint a miénk. Nem? Ez igaz. Tehát a miénkben van egyfajta szabadságfelfogás. Nátok is lehet a gyerek. Viszont annak a börtönnek a vaníliás műszerfal tisztító kendő illata van, nem pedig banán. Ez igaz. Igen, is van vanília, csak egy fél éves vaníliásség felkem a gyerekülés. Sokat tesz tényleg lenni. Három órát mész a gyerekkel, és nem ehet, nem ihat. Mi? Megállsz? Hát milyen szülő vagy lehúzódsz, te? Hogyha az van. Most egy 4 éves gyereknek magyarázd már meg, hogy nem fiam, nem eheted meg a túrós buktát. A túrós buktát. Mi vagyunk kevesebben szerintem. Tehát a legtöbb pasinak az autója az egy szentség. Nekem az összes barátom tényleg úgy tartja az autóját, hogy kitakarítva, kiporszízva, a gyerek nem ehet, a gyerek meg se közelítheti. Viszont ott nem éppen, kamua, hogy csak, amikor el csak beleülhet az autót, nem kamu az, hogy megkímélt állapotban, érted? Nálam a kitűnő a kamu. Náluk igaz a megkímélt. Igen, a csecsenföldi háborúhoz képest megkímélt állapotban lévő. És a csaj autó, ha esetleg van a nőnek is autó, vagy mondjuk női autó. Figyelj, ez nem feltétlenül jelenti szerintem azt, hogy az rendben is van tartva. Uh-huh. Hát hogy nekünk, amikor neki idején a Szép Emlők és a nagyon jó kis jazzünket megvettük, akkor ott az volt a hirdetésnek a szövegében, hogy ez egy megkímélt, mert egy idős hölgyé volt, és akkor beszéltünk róla a telefon, és mondták, hogy hát csak az unokákat hordta vele be egyébként iskolába. Na most hát ennek következtében, hogy a másfél kiló jó minőségű tejcsokoládét távolítottuk el az autónak a plafonjáról. Mert hagyj játszon a gyerek. Hát jól érezte magát. Egy kicsit szétkentem. Na, drága hallgatók, írjátok meg nekünk, hogy milyen háború van abból, hogy koszos a kocsi vagy tiszta. Ki tartja tisztán, kinél mik a szabályok. Ez egyébként sokkal a háztartásban konfliktus forrás, hogy a nő engedni a gyereket enni legalább egy hamburgert, az apa kirakja a gyereket a parkolóba, és addig nem szállhat be, amíg meg nem ette. Veszekedés van belőle, mert anya mást akar, mint apa. Ugye autóban viszont egy van, és hát apának az egy szentség, anya viszont lehet, hogy mondjuk sminkel benne, vagy hagyná, hogy a gyerek egyen. És ebből elég sok veszekedés. És írjátok meg, hogy kitől vennétek autót? Az, Balástól vagy tőle? Hát, azt inkább tőle. Az inkább. Ezt meséltem, amikor Egeret találtam a kocsimba. Tehát ez megvan, igen. Azért az... Azon még én is meglepődtem, kizsráncoltam a szemöldököm. A szerelő így kihúzott egy ilyen Egeret így a fülé. Hát na, jó, neked még nem volt Eger a kocsidba. És nem lehetett tudni, hogy mire jött. Nem. Az, hogy nem. A szénára, szalmára, mert fészket akart rakni, vagy a sajdarabokra. Vagy ott lakott már egy éve, igen. Jó? Várjuk az SMS-eket, kinél milyen konfliktus forrás az autó tisztán tartása. 8:08, 3 perccel jövünk, Ákos híre jutem. Morning Show. A Klassz FM-en. 3:48 lesz pontosan. 6 perc múlva szép reggelt kívánunk mindenkinek. Az autóról, az autó tisztántartásáról és az autó szentségéről beszélgettünk a hírek előtt. És a teljesen más álláspontot képviselünk, általában mint mindig és minden témában. Van valaki, aki újságpapír tesz a lánya lába alá. Ha beszáll az autóba sáros lábbal, és hát vagyunk mi szerintem az erői oldalán, akik tulajdonképpen szörnyű állapotok között élnek az autójukban. De ha beszorulnak valahova, hogy történik valami komoly baleset, egy hétig még vidáman táplálkoznak Simán. Belőle, ha esetleg az ősz átmegy télbe, fölöltöznek az autóból, ha tavaszba megyünk át, mert akkor a dugó le is tudunk vetkőzni, és ott tudjuk hagyni a cuccot. Szóval igen, itt nincs középút. Vagy tisztán tartod, és mindened az autó, és hetente takarítod, és olyan vagy, mint Jani, vagy a trehány, ha 3 havonta egyszer mosatod, és felsírnak a mosóba, ha meglátnak. Hát, hogy úristen, megint ő. Nem? Nem, nekem már örülnek, mert az egy kihívás. Tudod, hogy meg tudja egy csinálni. Az autó mosós. Igen, és nem kell attól félned, hogyha esetleg ott hagyod a pénztárcádat, vagy a bankkártyádat, hogy nem fogod tudni kifizetni az autómosást, mert egyébként, ahogy például nem is tudom valamelyik nap, ugye talán pont Feri volt az, aki ezt így vázolta, hogy elvitte mosatni az autót, azt 8000 forintot még összegerebjéztek belőle a mosóba. Bizony. Az ott a hullat aprókból. Adjad, de milyen rendesek. Ott van benne a lóvé, ha kitakarítottátok. Hát lehet, hogy 12 volt. Mi az, amit nem lehet? Mert Janinál sok minden nem lehet érthetően. Tehát, hogy itt valaki írja, hogy azért egyszer beülne egy, nem tudom, egy ropogós sajtos rudacskával, azért az tér leverne a víz. Tudod, hogy hullik. Látod szét, hogy megy egy kis pokácsa darabok, hogy mindenfelé, tudod, hogy ráharapsz és roppan a szemben. Jönnek rá a hangyák. Én azonnal rám, hogy adjál nekem is, tudod, és úgy csapnék bele a papírba, hogy mindenhol, minden sajtos meg. Van olyan, amit nem lehet dohányozni. Nálam semmi, minden lehet. Hát a családi autóban nyilván nem dohányzol, de... Hát a gyerekeknél persze, ott vannak. Nálam is mindent lehet. Tök alap a dohányzás, az semmi. Tehát, hogy tartsák már tiszteletben. Jó, de te nem dohányzol.
dohányzó. Most nyilván egy nem dohányzónál abszolút. Na jó, de időnként viszek olyanokat, akik dohányoznak. Nálunk csak egy szabály van, a Benit mindig megkérem, hogy csak akkor dobhatja előre a banánhéjat, ha már nincs benne banán, mert úgy nem nehéz. Tehát ha még marad benne egy banán, úgy ne vágja hozzá. Igen, 130 fölött se. Igen, 130 fölött nem dobjuk apához a banánt, de egyébként is úgy dobjuk tisztességesen, hogy már nincs benne banán. Tehát apa nem akar egy repülő banántól meghalni. Szerintem ez tök alap. Ugye, hogy korrekt? Az abszolút. Mint ahogy a dohányzás, mert mondom én például, amikor visszük például a Virágnak az osztálytársát, én mindig megkérem őket, hogy gyerekek, itt ne gyújtsatok rá. Van egy hallgató. Halló, jó reggelt! Halló! Jó reggelt! Hello, szia! Hello, hello! Marci, na, neked van egy férjed, aki autótisztán tartó, vagy autótisztító, ugye? Igen. Na, igen. Ő mit csinál, tehát vagy ott nála mit nem lehet? Ő a notórius tisztító, tehát őt úgy jellemezném, hogy többet simogatja az autóját, mint a feleségét. Ó! Oh. Tehát, igen, tehát ő nem viszi a gyerekeket sehova. Ilyen nincs, azt felejt el. Nem ülhetnek be a gyerekek? Nem ülhetnek be, ha esetleg én dolgozom, és ő neki nagyon-nagyon muszáj vinni őket, akkor utána mindjárt egyből porszívó, és nem, hát szintén, mint a Jani, hogy leterítem én is a reklámújságokat, hogy nehogy véletlenül a lábnyom meglátszódjon, akkor rám szól. Most takarítottam ki az autót, tehát mielőtt beülsz az autóba, leteszel a kis seggedet, és a lábadat összevered, hogyha esetleg valami kis kosz van a cipőt talpán, az még odakint hát ez egy szörnyű rabság, hát ő van az autóért, nem az autóért, tehát ez egy rabság, hát mindenre odafigyelni, hát az kell, hogy az autó téged kiszolgáljon, hogy szeress beleülni, hát egyél, így áll, aztán majd valaki valahol, valamikor kitakarítja. Szerencsére én is rendelkezem autóval, úgyhogy abban. Igen, jó. Hogy ezt akartam kérdezni, hogy amikor vidékre mentek mondjuk üdülni, vagy valami kicsit pihenni, akkor ő lemegy autóval a gyerekeknek, megvesz egy vonathegyet. Ez a külön. Figyelj, és nem is ehetnek, nem is ihat, tehát semmit nem lehet csinálni. Nem. Aha. Mekkorák a gyerekek? A lányom 12, a fiam pedig 6. És akkor éhesek valahol, megálltok, kiszállás, autó, evés parkolóban. Igen, hosszútra megyünk, szendvicset csomagolók, akkor megállunk ilyen kis országúti parkolóba, és akkor oda kiülünk, ott lehet enni, ott lehet inni. Úgyhogy semmi. Evés után váltócipő le, autóba be. Istenem, én egyszer hogy beülnék a férjethez, fognék egy hatalmas adag sajtburgert, tudom, hogy jön a ketchup, mártogatnám a majonézbe a krumplit, hirtelen az úgy leesne, kidőlne a kóla a kezé, szerintem én egy perc alatt kiborítanám, vagy ha ülne be az én autóba. Hát ő nem ül az enyémbe. Nem ül be? Tényleg? Nem. De miért nem takarítja ki a tiédet is? Ő szokta takarítani az enyémet is, ugye, és akkor nem szeretném, hogy még egyszer ilyen állapotban lenne. Nem, hát nem lesz. Most én vásároltam meg a fenyőfát, a tüskéi még mindig ott vannak az ülésben. Hát, nekem mondod, ne egy hetet takarítottam a kocsit, és nem tettek rá bogárvédőt, mert azt mondta a srác, hogy januárban nem kell. Mondod, jó, csak nyáron volt utoljára lemosatva, úgyhogy kicsit bánt a dolog, hogy nem kérdeztétek meg, hogy kell a bogárvédőt, és szintén a tüskék ott voltak a csomagtartóban. De ez nagyon kemény, és otthon is ilyen vagy, otthon is ennyire tisztaságbániás? Igen. Ez egy komoly betegség lehet ám, nem? Tehát amikor tényleg szedegeted a hajszálakat kényszeresen a padlószőnyegről. Ne is mond, tehát igazából most vettük meg a gőztisztítót, meg a mindent, hogy... Na, ráadásul ilyen technikai őrült is. Ráadásul termékbemutatóra is jár, és le is húzták, jó? Úgyhogy a legjobb. Mondtam neki, hogy mi ezért fogunk elválni igazából, mert én ezt nem... Egyébként valódi konfliktusokra adhat ez okot, igen. Marci, köszi, hogy elmondtad, kitartás neked. Én is köszönöm. Ciao. Hello. Na nézzük az SMS-eket, mit írnak a hallgatóink. A sógoroméknál még pukit is lehet, mert átveszi a kárpit a szagot. Hát figyelj, ez is egy szempont. Aztán mikor eladod, akkor... Nálunk az a szabály, csak mindig úgy lehet, hogy bevallja. Nincs egymásra mutogatás. Tehát nincs az, hogy itt most akkor kire mutat, hogy mutat, kezed föl, megyünk tovább. Tehát semmi ilyen. Na jó, csak mi van akkor a sógoréknál, hogyha valaki olyan ül az autóba, aki még ezt nem tudja, akkor azt hogy közlik vele? Tudod, tehát hogy azért nincs kellemetek, aki... Aha, így, csak semmi fingás. Nekem a kocsin szent és értetetlen, amikor újdonsült barátnőm önkéntesen bekapcsolta a fűtést és állítgatta a fújókák irányát, na ott elpattant egy ér az agyamban, hajszál hiány szakítás lett belőle, de sikerült feldolgozni, és azóta is együtt vagyunk, csak letisztáztuk a szabályokat. Nincs. Hát ez könyörgöm, azt magára állította, hogy a meleg oda jöjjön. Hát fázott szerencsétlen lány.
Most, az, igen, nem nyúlhatsz hozzá. Tényleg nem van nyúl. Olyan, aki ezt egy kis lamellás szerkezetet, amire szabályozott, hogy mennyire jön, meg hova jön, az ha megfogja, akkor ki akarod rugni? Komoly, nem? Komoly. Az ideggörcs kerülget, amikor a heti autótakarításkor egy komplet svédasztal maradékát kell kipakolnom az anyósülés melletti zsebből, a párom turórudis papírjaitól kezdve a műanyag flakonokig mindent. Attila írta ezt nekünk. Hát akárcsak, mintha Balázséról mintázta volna. Mert hát én, ha beülsz hozzám, igen. Hát, de ezt most nagyon komolyan mondom. Tehát amikor beülök hozzá, általában, amikor kiszállok, akkor viszek magammal kék marok ilyen mindenféle papírt, hogy egy kis helyet csináljak neki a saját autójában, hogy tudja megint hova rakni majd a következő papír kontingens. Illetve 3 percig pakolsz, hogy be tudjál ülni, mert minden ott van az anyósülésen. Igen, ez még fontos? Ez nem? Ezt még akartod? Igen, ezt kidobhatom? Ez nem? Ja, jó, oké. Okay. Nem, az a szabály, hogy minden, ami már nem fontos, lent van az anyósülés előtt a földön, ennyi. Az a szemetes. Mm-hmm. Tehát az anyós előtt rész lent a földön, az a szemetes, és ha még az ülésem van, azt hátra kell dobni. Ennyi. Tehát vagy hátra, vagy le a szemetes. Nagy szívfájdalom, hogy elmúltak már azok az idők, hogy elég régóta ismerjük egyáltalán, amikor még betédiasak voltak az üvegek, akkor még meg is értem beszállni mellé. Igen. Az én bátyám fogkefével takarítja a kocsi pedáljait. Gyerekek, ezt Betty küldte nekünk. Szóval azért ez is elég komoly. Mondjuk, hogy tényleg ott a gumirovátkák között az, megragad a rohadt idegesítő. Tényleg, és akkor megcsúszik rajta a lábad, vagy mi? Jani, nem érem, tudom, milyen autód van, de megvenném. Írja. Jól járnád. Az én főnököm lábzacskóval szállt be minden nap az autójába. Tessék, Krisz. Lábzacsi. Ne, gyerekek, ez annyira proli, hogy ez szörnyű. Hát vagy nagyon precíz, vagy pedig... Nem mondd már, hogy precíz, hát ez nem, lábzacskóval. Hát vagy pedig sorozatgyilkos. De ez mindjárt, hogy otthon felveszed, lemész a garázsba, vagy lemész a lépcsőházba, és kinn az utcán felveszed a lábzacskót, és úgy ülsz be a kocsidba? Nem veheted föl, hát akkor a lábzacskóra ragadkozt bevinnéd a kocsiba. Akkor beülsz a kocsiba. Berakod a fenekedet, a lábad még kint van. Ne. Előveszed a lábzacskót, ne. Fölhúzod, és úgy teszed be a lábad. Ilyen ember nincs, ő UFO. De van. Földön kívüli. Nem lehet. És a lábzacskót annak, aki beszállsz, szintén, ahogy te mondod? Igen. Én csak össze szoktam verni. De ki, aki beszáll, azt? Mit? Ne, amikor beszállok az autóba, akkor mindig egy picit így ki, úgy szállok be, ahogy te mondtad, hogy egy seggel befeleket. Jaj, ne legyél már ennyire. Jézusom. És mondjuk az enyémbe sose csináltad, Jézus, amikor viszeleket. Hát leszállom te autód. Ja, az is igaz. De hogy is beülsz a kocsitba az anyósülés, és összevered a lábad. Igen. Jézus Mária. Nem, én. De ha Jézus Mária szállna be, neki is összekéne verni. De ha nincs sár, nincs, és akkor is azért, ha valami kosz beleragad, kicsit vered a lábad. Összeszoktam. Porocska, hát el. Figyelj, hogy hívják? Nem, én nem akarok egy ilyen világban élni, ahol emberek úgy szállnak be az autó, hogy összeverik a lábukat. Fél évvel ezelőtt csináltattunk mérethelyes, márkalógós szőnyeget az autóban, nem fogjuk, érted? De azért van a szőnyeg, hogy rátedd a lábad, csak ezt már kimosod. Olyan a szőnyeg van, érted? Fekete alapon piros hábet, annyira jól néz. De nem lehet úgy élni, hogy szép a szőnyeg, azért nem teszem lábam, akkor vegyél egy gumiszőnyeget. Van olyan télen gumiszőnyeg, és nyáron kiveszed a gumiszőnyeget, és szőnyegként használod. Ha megheggeztek a küszöbre sárkaparót. Nem, ezt mondjuk sokan csinálják, hogy télen bedobnak egy gumiszőnyeget előre, nem lesz koszos a szőnyeg, kiveszik a szőnyeget, jön a tavasz, kiveszi a gumiszőnyeget, és visszadobja a szőnyeget. Miért nem fóliázod le a szőnyeget? Persze, tényleg. És lehet, hogy a gumiszőnyeg védőszőnyeg. Tényleg, és nátok az ülésen még rajta van a fólia? Nincs, és sajnos használtam, mert ezt egy picit sajnálom. Egyébként szerintem rajta lenne. Nem? Tehát szerintem egyébként ti nem vennétek le a fóliát. Úgy ülnétek. Úristen, ez nagyon kemény. Tényleg nagyon-nagyon mások vagyunk, igen. Van ilyen cuccom. Otthon. Ne, például, igen, de hogy nem, egy, hogy hívják, a ilyen média lejátszó otthon. Arról nem szedtem le erről még. A fóliát, aha, ne karcolodjon már össze, olyan mutatós. Nem, én ezt hall, tudom, én tudom, és a távirányítótokon is van, tudom, de ne, én ezt elmegyek hozzád, ha nem tudom, ha meghívsz, hanem elmegyek, mindenhonnan leszedem a fóliát, ahol fóliát találok, mire elmész Budira vissza, és semmi nem lesz fólia, és ki fogsz készülni. Csak mondom, hogyha lesz Magyarországon egyszer Sony múzeum, és szükségük van így a teljes palettára a konzoljátékaiból, akkor nálam megtalálják bedobozolva. Igen. A főnököm autójában sötét farmerban nem lehet beülni, vagy törölközőt kell raknod magad alá. Ági küldte ezt nekünk, mert hogy a sötét farmer, amikor a világos belúrbört, ezt megfogja, de egyébként kijön belőle, ha ápolod rendesen. Bali, mintha az én autómat látnám, mikor mesélsz a tiédről, ezt Karesz küldte nekünk. Van egy hallgatónk még itt a vonalban. Halló, jó reggelt! Halló, itt vagyok, sziasztok! Hello! Marci, te autókereskedésben dolgozol? Igen, én autókereskedésben dolgozom, és rendszeresen hoznak be hozzánk felkínálva eladásra autókat. És egyébként ez a legmegdöbbentőbb, hogy 10-ből körülbelül egy az, amelyik annyira, nem is az, hogy tiszta, de mondjuk látszik rajta, hogy az éjszaknak megfelelően piszkos mondjuk így télen. De sajnos 10-ből 9 olyan állapotban kerül be hozzánk, és úgy akarják nekünk átadni, vagy eladni, hogy minél jobb árat tudjunk rá,
hogy gyakorlatilag beülni nem akar az ember. Itt azért találkozunk elég megdöbbentő dolgokkal, mint például az ételmaradék. Ugye ez egy elég általános, most már nem is napülünk meg rajta, de a mandarinhéj az utastérben, és stb. Berohadt szendvicsek a keszitartóban, csomagtartóban. Egyelőre még csak a szemöldököbet se ráncolom. Tehát a mandarinhéj ez konkrétan nálunk annyira alap, hogy beülsz a kocsiba, és mert az illatozik, tudod? Tehát, hogy ez a történet. Balázs már egy keresztúzott durvábbakat húz be. Ott kezdem ráncolni a szemöldököbe, egy félig felbontott sertésmájkrémet találok valamikor májusban. Hát mondom, hogy ezt hogy? Ha nagyon régi. Tehát ott úgy már kezdem ráncolni, egy mandarinhéj, hát az konkrétan nálunk esztétikai öröm lenne. A mandarinhéj az csak a vége. Találkoztunk olyan véres papír zsebkendők, ez egy kicsit durva talán. De azok igen egyébként lehetséges. A legmegdöbbentőbb egyébként a drágább kategóriás autók, mert valahogy azoknak a tulajai nem annyira tartják őket tisztán. Találkoztunk olyan presztízs márkát tulajdonó autóvezetővel, akinek a csomagtartójában volt az egy éves szennyese. Kiszállt előtt, hogy mivel maga az utastérrel nem voltak komolyabb gondok elől, hátul már lehetett látni rajta, hogy azért nem lesz egyszerű, és a csomagtérben volt a szennyes. Hát a Balázsnál is vagyok, bányászat engedélyt kell kérni ahhoz, hogy új tárnát nyithassál a csomagtartóban, mert hogy olyan mennyiségben felhalmozott már benne. Gyakorlatilag egy Balázs ruhaboltot lehetne nyitni. A kedvenc fehér konverzemnek a felét találtam most meg a csomagtartóban, és annyira megörültem neki, mert egy fél éve a cipőszekrényben ott van a másik fel, és olyan szomorú voltam, hogy eltűnt, és ki kell pakolni a kocsimat a téli gumi, nyári gumi történetén egy hónapja, és mondom, hát nézd! Azt hittem a másik felét az egére. Hol megtaláltam? Van. Hát kérdezem én gyerekek, hogy amikor bemész autót venni, igen? Érted? Vagy autókereskedőként te, hát nem az a jobb az őszinte, aki azt mondja, hogy figyelj, így néz ki a kocsi. Oda megy egy, ha én meglátok egy kiglancolt autót, akkor az jut eszembe, hogy ez az autó rossz. Aha, ezzel akarják eladni. Érted? Eladásnál szeretett, ha azért egy tiszta autóban visz bele. Nem, hát hogy lásd, hogy figyelj, ez így használt. Igen, igen, megbecsülte a tulajdonos. Jó, de senki nem tud akkora profitot termelni az autójában, mint Balázs, aki mondjuk egy szombatilapon beállhat a Petőfi csalók bolha piacára, és a kocsinak a csomagtartójából kiárulhat egy másik kocsinak az ára. Marci, köszi, hogy elmondtad ezeket, köszi, vigyázz magad, jó munkát, ciao. Hello, hello, hello. Gyorsan még egy-két SMS írnak a hallgatóink, szellemes SMS-ek jönnek. Azt írja egy hallgató, hogy nem legesítek a lábzacskót, ne adjatok ötletet a bátyámnak. Saci küldte nekünk, igen. A lábzacskó nagyon jó ötlet, szerintem holnapra már nekünk is lesz. Köszi, fiúk, írja Nóri. Balázs, nem vetted még észre, hogy nálad fordítva van, mielőtt kiszállnak az autódból, akkor verik össze a lábukat, hogy ne vigyék ki a koszt. Egyébként, okos. Egyébként igen. Okos. Igen. Na jól van. Hát igen. Szóval nagy szentség az autósokaknál. De meg is értem egyébként. Persze, hát nincs ezzel baj, ha valaki így látja. Hát, csak hogy egy normális szereted. Megérted, között. Csak nem szereted. De ha vannak olyan szélsőség, mint a múltkor Balázsán, hogy hátranéztem a hátsó ülésre, és ott volt egy hűtőtáska, benne melegvíz és egy fél vese, akkor ezzel elgondolkodik az ember. Hogy itt vajon mi történt, igen. Na játszunk, már is itt van a hallgatónk, Óven bácsival és Beru nénivel játszunk már is. Óven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mint dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Halló, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt, Niki vagyok Budapestről. Niki, hello Niki. Szia. Na mi a helyzet, te ki mit csinálsz, mit dolgozol? Én Veresegyházon dolgozom, egy óriási nagy gyárban. Egy veresegyházi gyárban? Igen. Utoljára a Medveparkban voltam nálatok. Igen, ott van mellettünk nem sokkal. Élnek még ezek a lusta medvék? Csinálnak? Azt mondja, most nem. Én már rég jártam arra a gyerekkel, de valószínűleg. Én háromszor voltam konkrétan, olyan volt, mint 10 ilyen fekete statkó, aki ott úgy feküdt medvejelmezben. Mit vártál, hogy elkezdett talicskázni, vagy? Ördögszeker ezerek. Hát nem, hogy mozog, feláll, nyög, brummog, megy, málnát szed. Jönnek Balázsék most! Imádom azt a medveparkot, de hogy egy rohadmányos medve nem tudott megmozdulni soha, amikor mentem, a gyerek olyan csalódott volt. Hát, mézet vittetek meg fakar alatt? Én már málnát dobáltam nekik, ezek le se tojtak minket. Tehát, igen. Hát ez van, mert szólni kell majd akkor a Szilágyiéknak, hogy szedjék össze magukat, hogy tanuljanak meg cintányolőzni a medvék, meg ütni egy nagy üsdobot, és egy tűzoltó zenekari dalt adjanak elő, igen. Nikikém, szokott menni az Óven bácsi Beru néni játékunk? Ki szoktad találni? Nagyjából, igen. Van segítséged? Nincs, egyedül vagyok. Egyedül vagy. Na, meglátjuk, mit tettünk az ügy érdekében. Jó, mutatjuk, mit csinál Óven bácsi Beru néni, figyelj!
Ó, hát nézd meg! Hihetetlen, hogy egy autót mindenki felismer a hangja alapján. Gyerekek, igen, már, és már érzed a szagot. Meg volt ez a klasszikus trabantszag, emlékeztek rá? Szerettem. Én imádtam a kipufogó. A kipufogó gázzal keveredett kárpit szag, az volt a trabantszag, és csak a trabannak volt ilyen szaga. Mert a keverék benzin. Nem 95-ös tankoltál, hanem keveréket, mert az volt az olajzás. Itt van az olaj. Szerettem. Na figyelj, mutatjuk, mit énekelnek. Figyelj, Nikim. Ó, hát hosszú is volt, amit mutattunk. Ezt még egyszer kérhetném? Igen, ugyanilyen hosszú lesz, figyelj. Na. Na. Hát nem ugrik most be, de ismerős, már hallottam ezt. Hát lehet, hogy egy kicsit hosszabb részletet kérnék szépen. Jó, ennyi, nem már biztos, hogy menni fog, figyelj. Na, még a feelinget is hozta benne. Pedig. Igen, ez abszolút megismerhető már. Bizony. Nincs meg, Niki? Hát, nem igazán. Na figyelj, mutatjuk még egyszer, jó? Na, még egyszer utoljára, igen, köszönöm. Na. Semmi, hát... Nagyon nagy sláger volt. Igen, sláger volt, sokan nézték, jó dal, szeretik. Külföldi, ugye? Nem. Most egy ugrással messzebb kerültél a megoldástól. Akkor tényleg nem, akkor nem is az, amire gondoltam, sajnos. Mutatjuk, figyelj, hallgass meg. Kicsikét szűk a világ nekem, keresem benne még a helyem. Így megvan? Hát Majka! Az ördög jobb és bal kezem. Jól van, hát ez nem ment, pedig azt hittem a hosszabbból ez meg lesz. Ez van, nem baj, majd legközelebb. Jó, legközelebb. Már bent vagy, dolgozol? Nem, még nem, úton vagyok, csak félrehúzottam. Mi a feladatod a gyárban? Mit kell csinálni? Minden nap ugyanazt? Vagy beszerző kicsit... vagyok. Mi a beszerző vagy? Ha? Jó, igen. Járkálsz erre, arra. Tiszta a kocsid? Hallottam az előzőt. Hát nem túlzottan tiszta. Nagyon szimpatikus vagy, jól van. Nem túlzottan. Hát azért van egy gyerkőt, úgyhogy azért van itt hátul rumli. Mekkora? A kis zacskó, 8 éves. Na, de a rumli. Ja, hogy a rumli nem korrekt. Az 10. Hát rumli is van, igen. Rumli is van. Jól van, sajnálom, hát nem tudtuk odaadni az ajándékcsomagot. Niki, köszi a játékot. Ciao. Szép napot, sziasztok. Hello. Na, gyerekek. Csütörtök van, ez pedig azt jelenti, hogy jön a mi drága Gáborunk, ugye? Mr. Puliszka érkezik hozzánk, hasznos dolgokat hozott, úgyhogy vele folytatjuk Ákos hírei után. Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. 8 óra múlt, pontosan 13 perccel, szép reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk. Hello! Gyerekek, hát elmentes napunk van ma, ugye, és ezért az egyik hallgatóm, drága vagy, köszi, hello, hozott nekünk az elmentes napra való tisztelettel egy kis finomságot. És én direkt, figyeltek, én direkt nem mondtam semmit, mondom, nem bántam ezt az egyetlen csodálatos édes Gábor gyereket azzal, hogy halott állatok hulladékai, maradékai vannak az asztalon. Erre jönnek a hallgatóink. Erre jött egy hallgató, kérlek szépen mangalica borda van, háromféleképpen elkészítve, gyakorlatilag az egész stáb kint csócsája, ugye már aki ezekre így érzékeny, van egy jó barbecue, van egy jó mézes mustáros és egy csilis. Hát drága volt a Gábor, bejött és csak így mondta, hogy nem is tudom, amit mondta, hogy hát kint a Feriék már a halott állatot ezik, hogy valamit mondtál, de nem rosszalóan, csak megjegyezte, konstatálta a mi Gáborunk, hogy mi zajlik kint. Igen, meg ő sütinek nézte. Igen, azt hittem, hogy sütemény szegény. Én úgy kedvelem a Gábort annyira, azt hittem, hogy süti. Nagyon jó. Köszönjük a hallgatónknak, aki beküldte. Milyen jó érzékkel Ottónak köszönjük. Otto, hát még hasonlítunk is. Igen, Otto, hello, köszönjük szépen, drága vagy, igen. Direkt csütörtökre? Jó érzékkel? Így az elmentes övezetre. Jó, szegény Gábor, tehát bántjuk mi eleget, még most már a hallgatók is kínozzák kicsit. Na, gyorsan mielőtt belevágnánk a rovatba, mondjuk, hogy mi a helyzet az utakon. Budai alsó rakpart Rákóczi és Petőfi híd között elesett. Aztán 85-ös főúton Farádon van egy trafipax, mint mindig, ezt Kukori küldte nekünk. A KTE 93-93-as babakék transporter a szokásos helyen portrét fotóz, 50 felett, ez a 85-ösön van, Farád belterületi, méghozzá Győr felé tartókat. V. Zoli elküldte nekünk. Balmazújváros Böszörményi végén traktoros tüntetés, egy sáv lezárva. Tibike üzente, és... azt nézem, hogy van még valami, ami fontos.
De nagyjából ennyi. Egyébként igen, ezek a legfrissebbek. Ja, itt van, gyerekek. Ó, hát el is felejtettem. Na, mi? Na. Azt mondja, hogy Újpesten a Rózsa utca jól járható, esik az eső, ködös, párás, az idő 8 fok van. Anyám szerint tisztaság, félegesség, tehát mindenki takarítsa a kocsiját. Csak Tumi, nem. Erik. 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 És Erik. Hát. Anyukája visszatért. Így van, Erik SMS-ei hiányoznak nekünk. Na... Tegnap sikeresen leánvalam vizsgáztam, este nagyon bekarmoltunk, most kések a melóból, de a főnök mindig titeket hallgat, szóval Dezső, már úton vagyok, fél óra is beérek. Üdv, Dávid. Gratulálunk, Dávid. Ez egy jó vizsgához. Ez egy jó hír, igen. Na, csütörtök van, ez pedig azt jelenti, hogy megjött hozzánk a mi Gáborunk. A háború elkezdődött. Ivóvizeinket szennyezik, az ételeinket mérgezik, az állataink gyártják. Egyre kevesebben vannak, akik még mernek harcolni. Manipulálnak, hazudnak, fogyasztásra ösztönöznek a nagyobb profit érdekében. De van valaki, aki kimeri mondani az igazságot, és segít dönteni. Az ember, aki értet küzd. Lépj be te is az elmentes övezetbe, Balázzsal. Színezőanyagot nem tartalmaz. Gábor! Hello, jó reggelt! Gábor! Jó reggelt, szervusztok! Hello. Jó reggelt, örülök, hogy újra találkozunk. Hát valóban. Egy kicsit váratlanul ért ez a helyzet, amiként fogadott. Bennünket is, hidd el, csak mi nem menekülünk előre, hanem élvezzük. De szeretem, hogy így fogalmazom. Váratlanul ért a helyzet. Amikor beértem, oda készítettem a kis csicsókát, a kis bio sárgarépa, bio savanyúkáposzta levet Balázsnak, kis homoktövis krémet, és úgy éreztem, hogy így teljes ez a kép. És akkor megjelent egy úriember. A kis rizsfehérjédet. És rizsfehérje is ott volt, és úgy gyönyörködtem ebben az asztalban. És ezt úgy érzem, hogy most ez megváltozott. Most Anna megváltozott az összkép kicsit, nem? De Anna volt a csoda, mert mindezeket, amiket Gábor lepakolt, egy mozdulattal így elsöpörte, hogy helyet biztosítsa a sertés alkatrészek meg. Igen, és akkor Feri kijött, és elkezdte ezt fogyasztani. Nem, én ettem. Én nem fogyasztok, tudod? Azt te szoktad csinálni, én eszem. Rámartál egy kicsit. Eszem, így kóstolok, élvezem az ízeket, és megnézem az állagot, a csodálatos étel érkezett. Ma reggelre pedig barbecue-s, vagy milyen? Van barbecue-s, van mézes, meg csilis, tehát háromféle. Komoly. A csilistől mondjuk kicsit bekönnyezel, de nagyon-nagyon jó az is. Nézd az arcát, nézd az arcát. Úgyhogy ez a helyzet. De mangalica, tehát ugye erősítsük meg, hogy ez egy csodálatos étel, a mangalica húsa. Ne valamivel bologás, valamivel jobb, de igen. Igen. De ha jól elkészíted, a síma is jó. Úgyhogy így állunk mi ezzel. De én tényleg rendes akartam ma lenni, sőt, mert annyira rendes, hogy holnap például hal lesz a recept. Uh-huh. Ó, az ma azért az örülünk, komoly. Nem? Az komoly, egy komoly előrelépés, hogy nem hullanak marhák meg disznók, hanem de jövő héten viszont hol csapunk. Meg Gábor, nézd a jó oldalát azért a mangalicáról is ugyanúgy elmondható, mint a rizsfehérjéről, hogy mondjuk glutén és szójamentes. Igen. Tehát tulajdonképpen ez a mangalica, ez egy érdekes dolog, mert amikor a laboratóriumi mangalicát tenyésztették, ami azt jelenti, hogy szinte csak lenne a pogácsát kapott, akkor minden rendben volt vele. Aztán ma már, persze hát ezt meg lehet cáfolni és meg lehet erősíteni, ma már a mangalicát nem olyan egyszerű lennmag pogácsával etetni. Ugye a kipréselt lennmagnak a préselvényével szokták etetni a mangalicát, és ettől lesz olyan lágy a zsírja, azt mondják. De nincs erre mindig pénz, és más tápokat is kapnak. Mi makkoltatjuk, kérlek szépen. Makkoltatjuk a mangalicáinkat. És akkor már csalnak a mangalicába is kicsit, hát vagy már ott is megy a turpisság, hogy mangalica, kimész egy ilyen biopiacra vasárnap, ott van, hogy mangalica, és akkor ott már ott is megy az okoskodás. Hogyha bio, az más. Hogyha bio mangalicáról beszélünk, ott komoly szabványok vannak, tehát nem azt állítom, hogy ugyanazt a rossz tápot kapja, mint a sertés, de amikor az Európai Unió számára ugye kellett igazolni, hogy Magyarországon milyen komoly hungarikumok vannak, akkor egy átlag feletti minőséget sikerült produkálni. És hát tudjátok jól, hogy amikor egy állatot elkezdenek tenyészteni, akkor tömeggyártás indul el. Mangalica tömeggyártás effektív nincs akkor a kereslet rá, de egy picit gyengült, és már koleszterin tartalma is növekedett, tehát vannak azért itt változások. De jobb valamivel, mint a normál. Állok elébe a változásoknak is. És mi most mangalicát kaptunk? Mangalicát. Rendes. Te ezt olyan pogácsával etették, hogy megőrülsz. Nem látott más, csak pogácsát. Ez csak pogácsát eszik. Egészségügyi megoldást igazából nem hozott, viszont egy új szint hozott a húsiparba, mondhatjuk. Inkább marketing jelentősége volt. Mi újság, jól vagy? Minden oké? Köszönöm, igen, engem még elkerült, hála Istennek ez az új vírus. Titeket is elkerült? Meg vagyunk. Hát otthon már vannak kisebb rogyadozások. Igen. Hát állunk ilyen mélytengeri
Igen, majd most éppen belekeveredtünk egy ilyen poliposztoriba Balázsral. Orpolipjük nem van a srácoknak. Megyünk majd műtétre, és ezzel együtt kukilesre. Igen, igen, hallottam. Szerintem az altatásban ott van egy kis leskelődés. Bekerülünk mi is a katalógusba. De közelített az influenza, mondják, nem? Hogy most kell a gyereket felturbozni valahogy egy kicsit immunrendszerileg, mert hogy vészesen közeledik. Igen, igen, igen. Mindenképpen, tehát az immunrendszert ezekben a napokban lehet még megerősíteni. Utolsó simításokat elvégezzük az immunrendszerünk védelmén. Mivel simogassuk? Az egyszerű olcsó termékek közül, mondjuk a paradicsomlé, a pritamin, a drágábbak közül, ugye ott a homoktöv is, Balázsnak most éppen hoztam savanyú káposztalevet, de maga a savanyú káposzta, vagy savanyított káposzta is fantasztikus. Elfogyott belőle otthon a káposzt, ezt behoztatod. Leszűrted. Ezzel meg mi legyen. Figyelj, nem tudom, onnan van, de finom. Korcsolgatok. Az asszalványok, ezekről korábban beszéltünk is, asszalt áfonya, asszalt szilva. Ez az egyik része. A másik része az, hogy egy picit el is késtünk, ha mondjuk most kezdenénk el, tehát szerencsés ugye már ősszel ezt elkezdeni, és ilyenkor már csak az utolsókat elvégezni. És hát a sport, mert hiába eszik az ember egészséges dolgokat, hogyha az nem jut el megfelelő helyre, a vérkeringés sebessége is fontos. Na, amivel ma készültünk, az ugye az, hogy sokat beszéltünk arról, hogy az élelmiszeripar bennünket hogy akar átvágni, és milyen átverések vannak, közben pedig sokszor éltettük a biót, és azt mondtuk, hogy milyen jó, és tessék egészségesen táplálkozni, vagy reformmódon, vagy biomódon, lehetőség szerint mindenkinek pénztárcájához mérten, de nem beszéltünk még arról, hogy ez is egy baromi nagy üzlet, nyilván ebben is sokan üzletet látnak, és hát itt is már azért... elindult a szakmában egyfajta higulás, ahol ugye rámennek a profitra, és bio ide, bio oda, egészséges ételek ide-oda, itt is megpróbálják átverni a fogyasztót, rosszabb minőséget, silány minőséget, kevesebb adagot eladni nekünk, mindezt elbújtatva ugye az egészséges és a bio idézőjelesen felirat mögé. Ugye? És ezzel kapcsolatban szeretnél elmondani néhány dolgot, hogy ezen a téren milyen átveréseket tapasztaltál, mert hogy nem csak a normál élelmiszeriparban, hanem itt ugyanúgy sajnos vannak átverések. Így van. Már több mint egy éve tart ugye ez a műsor, az elmentes övezet, és a kedves hallgatók jól tudják, hogy mi mindenről beszéltünk, vissza is hallgathatók ugye ezek a műsorok. A Párizsitól kezdve a nagyüzemi tehintején át sok mindenről beszéltünk, de ez a téma még kimaradt, és mielőtt a reform élelmiszergyártók kihúznák magukat, hogy na hát akkor az tökéletes és minden rendben van, hasznos beszélni az érem másik oldaláról is, anélkül, hogy konkrét gyártókat természetesen bántani nem akarunk, de én végzek egy ilyen mustrát a bioboltokban, a reformboltokban, és látok fantasztikusan jó termékeket. Én magam is sokat járok egyébként reform és bioboltokba, tehát szinte sokkal többet járok, mint egy átlagos üzletbe, tehát javasolom az ilyen termékeket, de jó tudni, hogy aki betéved egy bioboltba, az nem biztos, hogy csak egészséges, vagy minden szempontból egészséges terméket fog találni. Tehát ugyanúgy bent van az üzleti szemlélet és a technológusnak a csibészsége a bioboltban is, mint a normál üzletekben, és ezért fogtok találni cukrozott élelmiszert a bioboltokban. Nem mindegy, hogy milyen típusú üzletbe megyünk be. Amiből én most készültem, az ennek egy pici szeletkéje, ugyanis van egy új tendencia. Az élelmiszereket beszárítják, mondok egy példát, a céklát egyszerűen beszárítják, és lesz belőle mondjuk cékla por, és ezt a céklaport vagy cékla őrleményt fogják, és kapszulázzák. Hú, pont tegnap voltam a patikában, beszéltem a patikussal, már a különböző patikákban ilyen sorok vannak ezeknek, a por, őrlemény, kapszula, ilyen-olyan dolog, alga, cékla, tényleg minden, meg káposzta, és azt hiszed, hogy ez jó, megveszed horroráron egyébként, és azt hiszed, hogy eszel egy cikka kapszulát, akkor elég mennyiségű vasat, vagy nem tudom, mit viszel a szervezetedbe. Ezekben is van átvágás, vagy nincs benne az, amit ígérnek, vagy hol vágják? Ez az átvágás, ez nem feltétlenül olyan jellegű, mint mondjuk egy párizsi gyártás, idézőjeles az átvágás szó persze, hanem ez egy üzleti fogás. Gondoljátok meg, hogy a céklát mennyit lehet kapni mondjuk a piacon, megszárítjuk, a szárított cékla egy fantasztikus antioxidáns, tehát én ajánlom a szárítást, ennek is különböző formái vannak, levegőn szárítják, vákumba szárítják, fagyasztva szárítják, ezeket én javasolom, az őrlemények, a szárítmányok, gazdaságos, jó antioxidánsok, illetve egészséges termékek. Nekem azzal van problémám, amikor ezeket bezárják, hoztam is nektek, bele lehet tórni ebbe a kis vegán kapszula tömegbe,
Ugye vannak zselatin kapszulák, és vannak cellulóz kapszulák, attól függ, hogy valaki zselatint elfogad, vagy fogyaszt, vagy nem fél tőle, van, aki pedig a cellulóz vagy vegetáriánus kapszulát választja. Ez egy picit drágább. És hoztam egy nagy köteg ilyen cellulóz kapszulát nektek, ezek üres kapszulák, így fogom és szétnyitom. Hogyha van üzleti érzékem, akkor bármilyen örleményt ebbe be tudok tölteni, mondjuk fél gram, 200 mg, 500 mg mennyiségben, és ebből mondjuk 90 darabot, 120 darabot, amennyit akarok, berakok egy műanyag dobozba, és mondjuk 800-900 forintért, vagy 1500-ért eladom. Ebben én bármit tölthetek. Van, amit érdemes kapszulázni, annak olyan mondjuk gyógygombák, olyan kivonatok, amelyeket kifejezetten javasolják, hogy kapszulázzanak, hiszen így lehet a dózist betartani, hogy nehogy túladagolják. Ezért ez sem önmagában bűn, ha valaki kapszulát gyárt, kapszulázik, hanem az a gond, amikor élelmiszert, helyesebben olyan élelmiszert, amit a piacon is meg tudsz venni, sárgarépaport, céklaport, vagy esetleg mondjuk búzafű örleményt, fokhagymát, hát szárított fokhagymát kapszuláznak, és azt mondják, hogy ha akarod védeni az immunrendszeredet, akkor vedd meg ezt a 90 darabos fokhagyma kapszulát, ez most... De itt most csak az árban van a lehúzás, vagy nincs is benne az a hatóanyag, mert ugye nem mindenki, én például utálom megpucolni a répát, mire megpucolod, fölvágod a gyerekkel, megetteted, fogsz két kapszulát, beveszed, mit tudom én, ha akarsz nekik répát enni, vagy a gyerek nem eszi meg, belenyomod a szájába. Tehát maga csak az az átvágás, hogy nincs benne annyi, vagy a hatóanyag is eltűnik. 500 mg, tehát fél gram céklaporban igazán sok hatóanyaggal nem számolunk. Nincs semmi. A céklát azt egyszerűen meg kell főzni, és meg kell enni egy darab céklát, mondjuk egy 10 dekát. Akkor juthatsz hozzá, mondjuk 10-15 dekára elfogyasztásával. Egyrészt az élvezeti értéke is nagyobb, másrészt pedig ugye a hasznos anyag tartalma. De ha egy kutató azt mondja, hogy én a céklából kivonok egy hatóanyagot, és azt én betöltöm ebbe a kapszulába, az rendben, az fantasztikus. Tehát hatóanyag kapszulák vannak, sőt, de amikor élelmiszert borítanak, és a teljes rost tartalma benne van, akkor azt mondom, hogy ez inkább üzlet. Ugyanígy fogtok találni mondjuk zapkorpa vagy búzakorpa kapszulát, és úgy adják el, hogy micsoda bélvédő anyag, uh-huh. ez a korpa kapszula, amikor kapsz mondjuk 80 vagy 100 forintért, mondjuk 10 dek a búzakorpát. Ezekkel vigyázunk, én most erre hívnám fel a figyelmet, hogy a rostos kapszulázott élelmiszerek helyett inkább az örlemény formát vásároljuk, vagy a nyers élelmiszert. De az örlemény az ugyanaz, csak ezt berakják kapszulába. Így van, így van. Hát nyilván ez emel az árán, tudod, hogy be van kapszulázva, aha. viszont ugyanakkor arra számítanak, amit te is mondasz, hogy ez tök egyszerű, ez megvan az adag, egy ilyet beveszel mm-hmm. naponta, és akkor nem kell azon agyalni, hogy most süssek céklát, vagy főzek céklát, és azt tegyem. Miközben, hogyha vásárolsz mondjuk 25 deka, vagy 25 dekás, vagy fél kilós csomagba búzakorpát, abból mondjuk egy kefirbe beleraksz általában egy kávéskanállal, vagy ilyesmi, ami mondjuk 5 ilyen kapszula. Tehát, hogy olcsóban úszod meg, és van, többet hat. És hatékonyabb. De a Ferinek például olyan... tanácsolnád, hogy mangalica kapszulákat készítsen? Már meg vagyok, kész az ötlet. Sertés májkrém kapszula, oldalas kapszula, füstölcsülök kapszula. Egyébként amikor a halolaj kapszulák elterjedtek, ugye a halolaj kapszulának megvan a maga jelentősége, mert ugye azt nem szoktuk likvid folyékony formába fogyasztani. Megjelentek most már a lenmagolaj kapszulák, tök magolaj kapszulák, tehát ugye felfedezték az üzletemberek, hogy növényi olajokat is lehet kapszulázni, ahogy a halolajat is, és most már hozzá tudtok jutni különböző növényi olaj kapszulákhoz, amikor tudsz venni mondjuk fél liter tök magolajat is mondjuk pár száz forintért, és akkor azt mondjuk, hogy miért vegye meg a kapszulát. Azok számára találták ezt ki, akiknek egyrészt a pénz nem annyira számít, másrészt sokkal egyszerűbb megoldást keresnek, és nem akarnak pancsolni. Az olajjal, az örleménnyel, neki az egyszerűbb, hogy Balázs mondtad is, hogy fogja, és akkor napi 3x1 kapszula, le van zárva ez a kérdés. Tehát ennek is megvan a maga célcsoportja. Meg mondjuk van egy én praktikus oldal, és bocsánat, hogy szabad bálok, én például fokhagymát fogyasztok rendszeresen, fokhagyma olajat, kapszulába, kapszula formában. És hát amikor nincsen otthon, akkor természetes úton viszem be ezt a fokhagyma mennyiséget, aminek a többiek annyira nem örülnek. Tehát, hogy ott azért praktikusabb a kapszula. Miért a kapszulát azt gondolod nem érezzük? Csak nem olyan intenzíve. Nem annyira intenzíve. Igen, akkor kevésbé vagytok tapintatosak, hogyha rendes fokhagyma gereznek. Akkor még szólunk, és a kapszulát megtűrjük, az igazinál szólunk. Igen. Hát nem ez tudom, mennyire lesz rossz hír, amit mondok a Janinak. Ugye a fokhagyma nem azért okoz rossz leheletet, idézi, vagy fokhagyma leheletet, mert nem mosod a szádat, Janikám. Hanem egy élő dökút van a szádban, tudod, egy működő dökút. Ugye a fokhagyma alicinje fölszívódik, és a tüdő erejéhez vándorol, és ott kilélegezzük. Tehát, hogyha kapszula formájában fogyasztod el, akkor is, hogyha van benne mérhető mennyiségű hatóanyag,
akkor a tüdőn keresztül azt ki fogod lélegezni. Tehát ha leveszel mondjuk egyszerre 5 ilyen fokhagyma kapszulát, és abban van hatóanyag, akkor ugyanúgy fokhagyma illata lesz a szervezetnek, a bőrnek, a leheletnek. Viszont a fokhagymánál az a gond, hogy ha szárítják, akkor az alicén egy része, ami illékonyanyag, az eltávozik, az is egy picit ilyen necces dolog, kicsit üzleti igen? dolog. Tehát mondjuk te a fokhagyma kapszulát, akkor azt nem is ajánlanád? Nincs én benne az? A fokhagymát azt lehet kapni, azt lehet enni, sőt. Ma nem, már a kapszulára lehet gondolok, tehát ott a hatóanyag nélküli. Én attól tartok, hogy amikor azt beszárítják. Várj, te most a szárított formáról beszélsz, én a szárítottról, nem, én az olajról. Bocsánat, igen. A fokhagyma olajban ott a hatóanyag. Tehát a fokhagyma illat meg fog jelenni, így van. Bocsánat, na, igen. De nem azt mondtad, hogy ilyen kapszulát nyomsz? De kapszulat, de olaj van benne. A fokhagyma ja, olaj az jó, de hal olaj. Csak én szárított fokhagymát is láttam ezt már. Ezt teszed, és azt mondja a Gábor, hogy ez bemegy a tüdődbe. Normális. Én meg nem. Nyitogatom itt az ablakot, mert nem tudom, hogy honnan jön. Jó. Na most én azt nem értem, hogy ott van például a jó minőségű őrségi hidegen sajtot, avagy ütött tökmagolaj. Hogy azt mi a francnak tesszük ilyenben, mikor az... Tehát ebben nem érzed az ízét a kapszulában, érted? És ha ráöntöd egy jó salátára, akkor olyan csoda íze van, hogy megőrülsz. Igen, elmondom miért. Mert nem eszel minden nap salátát, egyszerűbb a kapszulát megvenni, kirakod az asztalodra, bekapsz kettőt. Van, aki nem bírja az ízét, ugye megint az a legjobb, fogad hidegen sajtot, lemagol, iszol egy kortyot, kész, beveszed vele, mit tudom, D-vitamint, vagy bármilyen zsírban oldódik meg. Na. De van, aki ezt ugye nem tudja meginni, nem eszik minden salátát, megveszi a kapszulát. Tehát rohadt nagy biznisz. Több van ebben mondjuk, mint ebben nem tudom mennyi szerintem fér olaj. Nem. Ha ugyanennyi olajat így kijöntesz egy üvegcséből, akkor ugyanannyi hatóanyaga van? Vagy lehet, hogy még több is? Mi? Ugyanannyi, igen. Illetve az, amit veszel üvegcsébe, az lehet, hogy mondjuk egy 2 hete sajtolták, az friss, a kapszulában lévő olaj nem tudjuk, hogy mennyire friss, nem tudjuk, mikor készítették, viszont a dózist pontosan látod, hány milligramm tökmagolajat fogyasztottál. A tökmagnak ugye az a nagy üzleti része, hogy amióta úgy hírlik, hogy férfiaknak előnyös a tökmag olaj, azóta különböző tökmagolaj készítmények vannak, és ebből is lett egy ilyen üzlet, tehát valamiről kiderül, hogy az jó a női szervekre, a férfi szervekre, a tüdőre, akkor megjelennek az újabb generációs termékek, például a tökmagolaj kapszula, és férfiaknak ajánlják, mondjuk prostata problémákra, de ahogy mondtad, ha valaki hozzá tudna jutni, egyébként ma már nem csak az őrségben, hanem sok helyen lehet kapni frissen préselt tökmagolajat, fantasztikus íze van, egy kis házi fűszerkeveréket ráteszünk, friss barna kenyérrel, lilahagymával, igen jó reggeliket lehet belőle. És akkor szeretné, ez jó volt most ez a kenyér lilahagyma. Igen, ez jó, jól hangzik. Ez már egészen fogyasztható egyébként. Igen. A gyereknek mit adjunk, ha például valami hasonló formában akarjuk egy kicsit most fölturbozni az immunrendszerét? Tehát a sajtolt lenemagolaj, tökmagolaj, a halolaj, az omega 3 készítmények, amik éppen kapszulában vannak, azok nem rosszak. A lenemagolajat azt használjuk ételekhez. Amikor a gyermek étele kész van, ő nem fogja észrevenni, hogyha egy kis mokáskanálnyi hidegen sajtolt omega 3 zsírsavban gazdag lenemagolajat teszünk hozzá. Nem kell neki mindent ilyen szempontból tudnia, és azt el fogja fogyasztani. Kivéve, ha tejbe gríz. Igen. Nem szerencsés mondhatni. Nem jó az ízvilág. Megváltoztatja az ízvilágot mondhatni, igaz? Ki hogy szereti? Mi ez kakaóval van megszorva egyed? Ahány ház, annyi szokás, mégis azért azt gondoljuk, hogy ez nem biztos, hogy jó. Tehát lemagolaj a gyereknek, az mondjuk jó. Igen, az omega 3 miatt a citrusfélék, a savanyú káposztát, az a gyerekek szokták szeretni. Ezt a homoktövist, amit hoztam neked, a homoktövis készítményt, ezt is belecsempészük egy szörpbe, egy üdítőbe, amit otthon egy almalébe, és így fogyasztja el. Észre se veszi az ember, és néhány milligramot, néhány grammot ezekből az immunvédő komponensekből, ha a gyermek fogyaszt, akkor hosszú távon ez hatni fog. Tehát ne úgy képzeljük el, hogy tömnék el a gyereket drágábbnál drágább vitaminokkal, hanem itt a rendszeres, kis mennyiségű adással egy hosszú távú jó védelem érhető el. Oké, okay, Gábor, hát ez újra hasznos volt, hogy valaki azért veszi ezeket a kapszulákat, meg azt hiszi, hogy mennyi minden egészséget fogyaszt, nem baj, ha erre rálát, hogy azért lehet, hogy érdemes ezeket is fenntartásokkal kezelni. Tehát hatóanyag kapszulát vásároljunk inkább, vagy tablettát, ne élelmiszer, vagy rostos élelmiszer, mondjuk cékla. Vagy magát az élelmiszert, ugye? Vagy magát az élelmiszer, az körleményét. Nekem van még egy nagyon fontos kérdésem, hozt egy ilyen nagy műanyag dobozt, azt az Annának hoztad, azt hiszem ő vásárolta, hogyha az Anna, mi van abban? Rizs? Csiráztatott barnarizsből készül, 80%-os barnarizs, erről korábban beszéltünk, és a sportoláshoz használjuk. Anna megeszi majd a barnarizst, akkor kolbászsírt tudom-e benne tartani? Ez nekem egy nagyon fontos kérdés. Igen, nem oldódnak ki a műanyagból valami. Tehát akkor nem a termékre fókuszálnál, hanem a göngyölegre. De a terméknek el kell fogynia ahhoz, hogy üres legyen. Anna megeszi. Tehát, hogy ez egy jó helyre kerül az. Tarthatsz benne, igen. Bár számomra ez kontraindikált, nem biztos, hogy javasol.
de lehet, hogy inkább lennagolajjal próbálkoznék, de igen. Köszönöm igen. Szépen. Mit reggeliztél, drága Gáborunk? Hát újra zabot vettem elő. Az árpa, a búza, a köles után újra a zab, és rizstejet vásároltam most a reformüzletben. Rizstejjel, zabot, áfonyalekvárral újra, és datójával. Tehát most így ezt a kis fátat, szilveszterről marad datójá. Most azt hittem, hogy kirúgtál a hámból, de ma reggel nem, ez egy ilyen nagyon klasszikus. Kicsit visszafogott olyan, már-már a te szinteden félmegoldásszerű, gyorsan összeütött, hirtelen nézzük, mi van a konyhában egy-egy maradékból ez összeütött kis reggel. Volt. Érzem én, hogy azért ebben nincs a kandírozott alóha, mert a kutyafáját, hát te is öregszel, nem? Na, hát egy sima kis zab, egy sima lekvárral, hát mi van veled? Készülök arra, hogy februártól újabb receptúrákat állítok össze magamnak, és akkor hozok új fantáziadús dolgokat. Ilyenkor a tél végén fontos, hogy kreatívak legyünk a reggelizés szempontjából. Úgyhogy lesznek új receptek, hozok, és mintákat és kóstolókat is szeretnék hozni nektek majd. Nagyon, nagyon örülünk neki. Szeretettel fogyasztjuk. Várjuk, igen. Köszönjük. Gábor, egy hét múlva, vigyázz magadra. Rendben. Köszönjük szépen. Fél kilenc múlt, pontosan 6 perccel, jövünk Ákos hírei után. Klassz FM-en. Pontosan 3:49 van. Jó reggelt kívánom mindenkinek. Király Linda, gyerekek, ez még mindig jó dal, nem? Ez valamikor egy eurovíziós dal volt ez 2 vagy 3 évvel ezelőtt, aztán nem ő jutott ki végül, de... De ha ezt most nem mondod, akkor én simán ilyen külföldinek behalózom. Igen, ő Király Linda. Egyébként ugye elég jó beszél angolul a hölgy. Igen, elkettő egy jó énekes szerintem. Igen, meg jó énekes. Igen. Bántják őt sokan, ezért azért, de vitathatatlan, hogy nagyon, nagyon jó énekes szerintem. Budapesten a Tatai úton mérik a központ felé haladókat, DMC küldte nekünk. Aztán hello, aki Szegedről Csongrádra akar menni, számítson balesetre, ópuszta szer és bakák között, így írta. Remélem, jól mondom, útzár van, ugyanis üzente nekünk Jankó, valamint fotóznak a Tatai úton Újpest irányába, csak óvatosan. Ezt is SMS-ben kaptuk. Aztán nézem még, hogy mi van, de nem, ennyi az egész. Elég igazából. Aha. Ja, néztem kint ez asztal a lényeget, hogy általában a csicsoka is nagyon jól szokott fogyni, mint a Gáborhoz, de ez a 3,5 méteres ilyen mangalica húskészítmény gyakorlatilag ilyen 5 centis darabokra fogyott le az elmúlt fél órában. Nem, itt annak kérdezte, hogy én kérek, mondom, nekem azért ez combos reggelre oldalas tenni. Tehát azért milyen nem tudom, ki 9 óra van. Te voltál az üdítő kivétel. Én ezért ez nekem erős picit. Mi parasztok, 6-kor már reggelizünk, hogy mit van. Föl kell, azt megyünk ki kaszára, kapára, apó, anya. Már második körre mész ki a földekre. Már megcsinált az első kört, kicsit früstököz, harapsz egyet, s mész tovább. Azt ennyi. Na, nem ennyi, ez a beszéd. Ja. És elfogyott, lepusztították. Figyelj, a balasz, vagy nem, 3 darab, ilyen 5 centis darab marad belőle mutatóban, mert ez úgy szokott ugye lenni, hogy a végét már senki sem meri megenni, hogy tudod, ne az legyen, hogy na, ezt is te zabáltad meg, meg ciki, majd jön be a Csabi, azt nem betolja azt a 3 falatkát. Reggel a 8-órakor nekiállni, oldalast szemezgetni, azért ahhoz kell gyomor. Miért kéne? Semmi normál, finom. Nem oldalas. Tudom, indít az ember egy teával, leszik egy szendvicset. Azt az... már csináltad 6-kor. Na, ez is igaz, hogy nem jött az oldalas. Na, hogy ülne vissza a traktorban felé, érte négy omorra. Milyen traktor, a lókat kell nálad, a lókokat, érted? Kicsit, a csődintesz. Kicsit formában vagy, megeszel egy bicikli küllőt, érted? Ez a gyomrodban az is nem, azzal a fogjuk piszkálja. Nem, azt nem eszünk. Nem, bicikli a gyomorszabad olyan, hogy 3 bicikli tűnt el bennem múlt héten. Megtörténne, de mi vidéken tudunk enni, tudod? Van mit. Na játszunk, itt van már is a játékosunk, akivel 3 ugrás játszunk. 3-as ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, jó reggelt! Sziasztok, szia Balázs, sziasztok! Szia! Hello. Szia, sziasztok! Szia, Miki! Sziasztok. Miki, mi újság, mit csinál? Hát most éppen várom azt az időt, hogy bemensek a cégemhez, aztán beadjam az utolsó utcaimat. Ajajajaj, ja. Nem annyira vidám a hangod. Mi történt? Felmondtál, vagy kirúgtál? Nem, felmondtam. De amúgy vidám a hangom, csak kicsit még oda vagyok, részegás voltam. Azt hittem búcsúbulit tartottatok a kollégákkal. Á, de hogy is nem. És aha. Jobb helyre fogsz menni? Azért mondtál fel? Hát igen, sokkal jobb helyre. Külföldre, Németországba. De jó, és mi a meló? Hát ilyen raktármunka, ilyen élelmiszeri vagy termékeket szállító céghez. És merre fele Németországon belül? Hát ilyen francia határ környékére. Aha. Nincs közel. Nem is tudsz minket hallgatni nagyon, nem? Hát abszolút nem. Hát internet az nem lesz majd, mert nem lesz rá lehetőség, amit tudjak titeket hallgatni. Ó. Aha, nem fogsz akkor... minket hallgatni? Akkor nem is játszhatsz. Akkor ez egy ilyen utolsó elköszönés és egy utolsó játék?
Hát igen, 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 ez az. Sajnos, de hát nem baj, mert eddig vidám volt minden reggel veletek. Azt nem szeretem soha, ha elvesztünk egy hallgatót, az mindig olyan rossz, nem? Hogy úgy tudod, hogy úgy nincs, valaki nincs többet nekünk, nem? Hát azért én visszaemlékszek párszor arra, hogy leestem a székről oda bent, amikor hallgatlak titeket, úgy röhögtem, úgyhogy ezek bennem maradnak majd. Nyilván egyébként persze naponta tekernek el emberek, mert mondunk valamit, és azt mondjuk, hogy soha többet nem jönnek vissza. Tehát naponta vesztünk el 100-at, és jön 1000, és vesztünk el 1000-et, és jön 1000, mert mindig mondunk te, én valaki. Egyre többen lesznek. Igen, tehát hogy jönnek, mennek, de amikor egy hallgató elmondja, hogy ma vagyunk utoljára, és ma hallgatlak benneteket utoljára, azt mindig olyan szomorúan konstatálom, hogy az úgy nem annyira jó. Letöltés, azt tudom javasolni. Bizony. És ott fogsz Franciaország határán ülni, egyedül, a családot még itthon hagyod, igen, nem mennek veled, nyugalmas estéken, letöltöd és újra hallgatod. A morningshow.hu-ról is meg van valahol, ahol le lehet tölteni, ugye? Igen, van olyan torrent oldal. Az iTunes oldalról is le lehet tölteni. Torrent oldalakon is fent vagyunk. Igen. Hát a négy betűstől szoktalak téteket leszedni, mert jól is teszed. Ilyen kis podcastok formájában, nem? Ott fönt vagyunk. Aha, rengeteg. Igen. Jelentsen a podcast bármit is, az előbb hallottam is. De patyókor alkalmaztam, úgyhogy mázni volt. Milyenek a kérdések, Jani? Egy picit talán nehezebbek, hogyha tudom, akkor mit tudom én azt mondani, hogy melyik országban találod a Ruhr-vidék, vagy ilyesmi, hogy kicsit szép emlékekkel köszönjünk el. Kicsit könnyű segít. Na, így szól az első kérdés passztartóért. Melyik óceán veszi körül a Madeira szigeteket? Hát, ha jól tudom, ez az Atlanti. Így van! Milyen jó! Szép volt, Miki. Nagyon jó. Menjünk tovább? Persze, mindenféleképpen. Sapka sárért, így szól a második kérdés. Milyen gyümölcsből készül Olaszország egyik legnépszerűbb itala, grappa? Hát, hogyha ezt is jól tudom, akkor ez szőlő. Ez az olasz törpépálinka, szőlő törpéből készül. A harmadik kérdés, morningsos óra. Ha megvan, akkor szépen búcsúzunk egy jó kis ajándékkal. Mennyire gáz? Semennyire. Nem gáz, ez egy szilárd dologhoz kapcsolódik, hogy majd meglátom. Na? Hát az igazság, hogy már 6 éve azon vagyok, hogy legyen valami, úgyhogy nem tudom, hogy mit csináljak. És menjél tovább. Ne viccelj, nem hagyhatjuk itt abba. Elbúcsúzunk tőled, elmész, nem hallgatsz minket többet. Hát nem, ennek nem lehet így vége, hogy kilépsz úgy az életünkből, hogy meg se próbáltad a harmadik kérdést. Viszed magaddal a gyönyörű órát, amit megnyersz. Ott lesz neked emlékben. Igen. Jó, hát hajrá. Ránézel majd, és eszedbe jutunk, hogy... Hát úgy legyen. Hogy hány évig hallgattál minket, mehetünk? Persze, mehetünk. Harmadik kérdésünk így szól morningsos óráért. Melyik bolygó kapta a nevét a tengerek római istenéről? Hát ez nem... Ja, hát át ez kell könnyű. Gondolni gyorsan a bolygókat. Uh-huh, van uh-huh. valami, meg ne kapkodj. Még valami, de az a valami az nem az, mert az más, hanem a... Hú. Tengeristen. Római. Internetet használsz? Jól hallom? Pötyöksz? Aha, el vagyok, igen. Ajaj, kiszúrtam én, kiszúrtam. Jó, az első kettőnél nem használt, az biztos, mert azt annyira gyorsan mondta, hogy ezt nem lehetett kikeresni. Így van, de most hallottam a pötyögést. Nem tudom tovább fúzni az időt. Hát az igazság végül is, hogy nem is talált semmit, úgyhogy most gondolkodok. Na, hát ilyen bolygó tengerek istenét. Hát a bolygó, vegyük végig a bolygókat, valami kiesik, ugye? Tehát, hogy mondjuk a Föld. Igen, meg a Mars, ja. Mert az a hadisten. Igen, Mars, a Föld, kiesik. Kiesik még egy-kettő. És akkor marad már csak egy 4-5. Na melyik le? Most a Plutó is kiesik, most a bolygó, kisbolygó, lefokozzák. Hát esetleg a Szat... Nem, rossz jelentősz neki a dolognak. Akkor várjál, gondolkodok, Jupp. Nem, azt hiszem, hogy nem erre gondolod. Juppi, így van, akkor megnyered, akkor mondod, hogy... Nem, tessék? Urána nem foglalkozom, nem semmi, nem, abszolút nem. Hasadoljuk. Marsa drága is lelövik utána. Így van, mondd még, mi a következő esetleg, van-e valami? A nap, az nem lehet, ugye? Az se lehet. De erőszakos, hogy nem segíthetünk. Uránt kilőttük, Jupitert kilőttük. Basszus, hallod, nem jut most így. Hát biztos van még egy másik. Aha, nagyon kint van az a bolygó. Ne. Kint van a... Nem büdös. Ne parázd már, de tényleg! Nem, parázz! Semmi közel. Nem a Merkur. Nem. Így van. Nagyon megágyasztál nekünk.
Hát hogy ennyire értesz a csillagászathoz és a római mitológiához, és egyszer hihetetlen majd. Ja, a planetárium mellett laktunk, csak nem akartunk. Sokat nem mentetek be, csak ott voltatok mellette. Nem, be volt zárva elég hűn. Mindig vasárnap mentetek, igen. De akkor is csak vécézni. Aj, hát a fánya, figyel, hát ha valaki tud, azt tud. Mikikém, megvan az ajándékcsomag. Köszönöm. Búcsúzunk tőled szépen, jó? Ezt ennek köszönhetted most. Nagyon szépen köszönöm. Vigyázzál magadra, odakünn. Nektek meg sok további jó hallgatók, további ilyen nagyon-nagyon sok ilyen jó műsort kívánok. Írjál, ha visszajöttél. Meg lesz, mindenféleképpen meg lesz. Jó, na kitartás, ciao. Köszi a játékot, hello. Hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Mindig irigyeltem azokat az embereket, akik egy klasszikus műveltséggel rendelkeznek. Gyerekek, komolyan mondom, tényleg, aki tud, azt tud, a fene vigyel. Hát hasunk mit csinálni. Hát próbálja az ember nem odaadni ezeket az ajándékcsomagokat, de hát ha valaki jön és egyértelműen tud és viszi, annak oda kell adni, nem? És ott görcsölök órákon át minden este, hogy minden nehezebb kérdés kitalálják, és mindig tudják. És mi történik? Egy másodperc alatt kinyírják a kérdéseidet, érted? Hogy nem tudja befejezni tényleg, egyébként a mondatot. Még a pontot nem teszed le, nem tudod, hogy kérdő vagy kijelentő az a mondat, amiben belefutott, ugye Balázs? És így egyszerűen hihetetlen. Igen. Hihetetlen. Van hallgatónk, aki elküldte Poseidon. Döbbenetes az is. Megdöbbentő, és köszönjük szépen. Ráadásul. Nem, az a durva egyébként az egészben, hogy a holnapi kérdések között ott lett volna a tengerek istene a görög mitológiában, Poszidon, és még fel se tettük a kérdést, a hallgató már tudja. Ajándékcsomagot! Így van, ő is megkapja. Igen. Gyerekek, most minden héten beszélünk valakivel, aki kimegy vagy elmegy az országból, nem? Nagyon durva. Hát, hallgatom a múlt héten Annabella, aki kint van, ugye Birminghamben, a szülők máshol, ő is, mindenki megy el, nem jó. Ha itt nem tudsz megélni a pénzből, vagy nincs melód, akkor zárják nincs be a kapukat! Öges drótot a határa, senki vagy nem mi? Megy sehova. Nem, tényleg, most ugye most ezzel gondolkozom, minden héten elmegy valaki. De hogy mennek, hát ebből a célból nem távozik senki az országból, ezt is nagyon jól tudom. Írja egy hallgatónk, hogy hányan mennek majd holnap külföldre ezután a játék után. Mondjuk az biztos, gyerekek, egy tömeges kivándorlás. Én is elmegyek. Igen, sajnos el kell, hogy nem az országból mondani, vagy nem is kell elmondani a válaszokat. Jó van, köszi. Igen. Na jó van, 4 perc van pontosan, 9 óra, egy érdekes témával folytatjuk majd. Arról beszélgetünk, de ez csak téma indító, hogy fura dolgokat csinált egymással egy család, mert hogy nem vett részt barátja születésnapján egy 5 éves kisfiú, ezért szüleinek kiszámlázták a gyermekre eső összeget, ugyanis hát megvették ők a tortát, és a kisfiú nem fogyasztotta el a tortát, nem ment el, ezért ugye ki kellett fizetni azt, amibe a torta került, és a gyermek távoléte ugye többletköltséget jelentett a születésnapi buli, mert hogy összeadták a pénzt, de a gyerek nem ment el, nem adott bele, és így viszont ebből elég nagy családi balhé lett. Smucig rokonokról, sóher hozzátartozókról beszélgetünk majd, már mindenki gondolkozhat, hogyha van ilyen, mit adott, mit kért vissza, hogy adott, milyen feltételekkel, vagy éppen kért vissza, mert hogy megvitatjuk majd ezt a hírt, és aztán oda kanyarodunk, hogy milyen az, amikor az embernek smucik rokona van. Nem örülök neki egyébként, amikor a saját magánéletemből kell behoznom témát, de hát igaza van annak, aki kifizetette ezt a tortát. Igen, a feleségem. Na, szóval, hogy erről beszélgetünk majd, jól mindenki gondolkozom, hogy van-e ilyen a családban, hogy jó-e kifizettetni egy elmulasztott születésnapi partit, szerintem ezt is mindenki máshogy gondolja, szerintem finoman aljas a dolog, hogy most 800 forint a száj, akkor bele a tortába, hát a gyereket jó. Nem zabálta meg a tortát, akkor adod a pénzt. Ez 800 és a habos kakaó, és a bohóc, aki egy fővel többet számolt a lufi miatt. Picit ez egy komolyabbra fordítva szó, tehát azért érted, nem tudjuk, hogy annak a családnak ez mekkora érvágás lehetett. Meg lehet egyébként, hogy nem csak egy olyan család volt, aki nem jött el. Most előre meg kell adni azt, hogy hányan mentek oda, előre le kell adni a teljes rendelést, amit utána nem lehet úgy lemondani, vagy visszamondani, vagy kevesebbet fizetni csak azért, mert ketten-hárman nem jöttek el. Az a hely, amit kibéreltél, az azt mondja, hogy gyerekek, ennyi volt az összeg, ennyien. Na jó, akkor látom, hogy vita lesz. Tehát ezt már érzem. Hogy nagyon máshogy gondolkodom. Janival vagyok, tökre okos. Tehát ha 10 embert vársz, 10-et kifizetsz. Szeretem, kette jöttök ellenem, felszívom magam. És akkor 8-an jönnek el, az étterem nem fogja azt mondani, hogy csak 8-an lettek, most mit csináljon a maradék tortával, a habos kakaóval és a bohóccal. Megvitatjuk a hírt is, és Mucig a fogast a szájukhoz, a garast, hogy van? A fogukhoz. Nem, az már később volt egy szóváltás, és akkor a fogast valakinek a szájához verték, és nagyon fájt neki. Kicsit azt hiszem fáradt. Fogyasztott fogassat. Később kiszállt a rendőrség, és volt igazoltatás, falozállítás.
szemfog hiányzott, szóval a garasta a fogához verő rokonságról beszélgetünk majd, de csak Ákos hírei után. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. 9 óra múlt, pontosan 12 perce. Jó reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk, és folytatjuk a műsort. Hello, egy Feri, hello, Jani. Sziasztok, egy jó kis Brian Adams után kanadai háziasszonyok titkos legnagyobb. Jó, valahogy bírom, én bírom ezt a dalt, de nem van a hiba. Te olyan sztár lenni, meg még most is. Egyébként ez igaz, az ebben igazad van. A kanadai háziasszonyok szerintem nagyon állásak. Én nagyon szeretem a kanadai háziasszonyokat egyébként, minden tiszteltem, csodáltam az övét. Everything I do it for you című dalon meg mindig sírok. Istenem, most olyan mély sebeket szakítottál. De ez egy jó kis dal ez, nem? Én ez a kettő. Jó, Brian Adams az jó. Igen, a szelíd rocker. Na. De tényleg szerintem nem jó, tényleg. Aha. De van, ami jó. Tudnám sorolni órát. Na, egy érdekes hírről beszélgetünk, és aztán majd átkanyarodunk a smucik rokonhoz, mert ugye pontosan ez a kiinduló pontunk is, miszerint ugye mégsem ment el a születésnapjára egy kisfiú a másik kisfiúnak, egy családon belüli dologról beszélgetünk, tehát itt nem vadidegenekről van szó, és az egyik rokon kiszámlázta a másik rokonnak a ráeső összeget, mert hogy nem ment el erre a születésnapra egy 5 éves kisfiú, és a szülők egymásnak kiszámlázták a gyerekre eső összeget. A gyermek meghívója egyébként perrel fenyegetőzik, ha a szülők nem fizetnek. Tehát ennyire komoly az ügy. És hát érdekes a dolog, mert hogy elkérték ugye a bankszámlaadatokat, egy csomó minden más, csak kiderült, hogy a kisfiú nem tud menni, és azt mondja a család, hogy a gyermek távolléte többletköltséget jelentett a születésnapi bulin, amely egyébként egy ski és snowboard központban rendeztek meg. Egészen szerény módon. Akkor azért volt mit a tejszínbe aprítani. Nem csak csoki torta volt ott, szerintem. Igen, egyébként a brit médiában szellőztették meg az ügyet, és hát tulajdonképpen a pasi, aki szervezte a dolgot, az azt mondja, hogy hát ott voltak az adatok a meghívón, és ha a gyerek nem jön el, akkor felvehették volna vele a kapcsolatot, nem szóltak, így viszont legyenek szívesek fizetni. Mondom, még egyszer, rokonokról van szó. Ez egy érdekes dolog. Ugye mindenkinek a családjában van smucik rokon, rögtön rátérünk az SMS-ekre, mert nagyon jók jönnek, csak nézzük meg az esetet egy kicsit közelebbről, hogy egyik rokon a másiknak kiszámlázza a születésnap, hogy bulit, egyáltalán nem megy el a gyerek, kell fizetni, nem megy el, ki a felelős, hát, ki fizet, ki nem fizet. Itt szerintem nem a klasszikus sztoriról van szó, tehát ez nem klasszikus smucikság szerintem, itt inkább sértődés lehet a háttérben. És akkor ezzel akarnak visszavágni? Igen. Akkor viszont fizes, ha már nem jöttetek el? Akkor rohadjatok, és perellek benneteket. Mert egyébként ellenkezősen, de hogy mondjuk nem konkrétan ezt az esetet vizsgáljuk, és adjuk egy helynek a bérlése sokba került, és ezt mindenki tudja, tehát hogy gyerekek, oké, együtt elmegyünk oda, de ezt ki kell bérelni, mi egyedül nem tudjuk, úgyhogy mindenkinek bele kellene adni arányosan összeget, se többet, se kevesebbet, mindenkinek bele kell adni valamit. Aztán valaki, egy valaki lemondja, két valaki lemondja, három valaki lemondja, aztán ott állsz, és ki kellett fizetned egy helynek a bérleti költségét, amit közös döntés alapján béreltetek ki, nem te akartad. De most az nem szülinapi buli, tehát most ugye a szülinapi buliról van szó, mondom, tehát hogy az más, most elmentek valahogy bowlingpályát bérelni. De születésnapi bulin, ha valaki nem megy, ne fizessen. Hát ez egy marhaság. De hát miért fizetnél? A torta, a habos kakaó, a síbérlet, a melegedő, a mit tudom én mi. Én erre azt mondom, hogy akkor nem kell szülinapi bulit rendezni. Tehát, hogy én egy ski és snowboard központban megrendezem a bulit, mert én villantani akarok, de közben a gyerek nem jön el, ezt vele kifizettetni, hát akkor menjél haza, aztán főzessél anyáddal. Nem így van, hát akkor csináld meg otthon a bulit, ne vagánykodjál a ski és snowboard központtal meg a tortával, vagy ha nem jön el, akkor viszont ne fizettes ki. Vagánykodni akarok, hogy snowboard központ, azért kiszámlázom, tudod? Ez, de egyébként nem számláznád ki, tehát ha eljött a kis fiú, akkor nem számlázod ki, mert akkor meghívás, akkor tök korrekt. De így érted, akkor csak 9 főre foglalod le az egész.
egészet, nem 10-re. Hát nem tudom, ez más szerintem, mert mi is csináltunk a Beninek, én mondtam, hogy én imádom a gyerekeket, meg a Beni barátait hozzánk, senki nem jön szülinapozni. Ez világos, illetve ha jön valaki, akkor nem vagy otthon, tudom, ismerem. Nálunk 10 darab gyerek csokitortás kézzel nem fog a falakat összefogdosva rohangálni, folyóorral, elbotolva, kicsit nem tudom, odakenve a nem tudom, a csokitortát a szőnyegre, tehát mondom, hogy nem. Tehát nem, én sok mindenre hajlandó vagyok, meg nem. Mi is elmentünk, és egy játszóházban vannak olyan játszóházak, akik ezt így lebonyolítják. Egy torta, egy bohó, semmi jó, de ezelőtt ott volt az a kellemetlen eset, amikor egy angol sí és snowboard központot péreltetek ki, és nem jöttek el többen, és nem jöttek el. De nem is, én azt mondom, igen, figyelj tényleg mindent a gyerek, de nem, ezt nem vállalom be, hogy oda jöjjön 8 gyerek, tehát ott valaki csak rosszul néz a én nem vagyok tisztaságmániás, de hogy ott ödönke nem fog tényleg csoki súgja. Mit nyom, ezt mit kapcsol ez a kapcsoló, tudod? Én aha, azt nem nézem végig. A munkácsi a falon. Ne, nincsenek munkácsi, nincsen perzsos, hogy semmi, de hogy nem csokizza össze. Na most például mi megcsináltuk, de ott is volt, aki nem jött el. Szóval azt mondom apukának, hogy apuka, 4000 volt a bohóc. A rádeső részén is vertünk, amit együtt vertünk meg. Igen, akit szívesen megvertünk volna apukával. Pattints át 1500-öt, akkor gyorsan már nem jött el a gyereket, mert ödönke arcüreggyulladást kapott, de fizettes, fizess már ki. Hát nem, az arcüreggyulladás nem jó, az fölmentés. Tehát jó, a beteg a gyerek. Mondjuk elfelejtettek. Máshova mentek, megígérték, kamusztak. Hát azért utána nem fizettettem ki, hát azért az arágás. Nem, bocsánat a szóján. Hát az, hogy van az? Hát lehet, hogy ők sokat gyűjtöttek erre a kis bulira. A sí és snowboard központban. Ez egy olyan család. Igen. Egyszer akarták megmutatni, érte? 10 éves lett a kicsi szülinapot is. Oké, de nézzük, hogy mi a dolog otthon történik. Igen. Te veszel tortát, készülsz, mit tudom, és ott lemondja a gyerek, akkor mi van? Hát ott sem fizetetted ki, nem? Hát. Vagy rosszul esik, hogy nem jön el, és nem száll bele a tortába? Eleve nem tudom, miért kell beleszállni. Nem, hát szülinapra nem száll bele. Ne szálljon bele de senki. Nem kell beleszállni. Itt akik elmentek, azok nem fizettek. Mert senkitől nem várták el. Itt csak akkor jött elő ez a fizetési dolog, amikor ja, hogy a gyerek nem ment el. El a azért kis sértődés itt. Sértődés van itt a háttérben szerintem. Ez egy komoly durci. Valakit nagyon megbántottak ezzel. Azzal, hogy nem jöttek el, igen, és akkor ezzel akarnak. Így akar bosszút állni. Hát én ezzel nem értek egyet. Nem értem úgy el bosszút, hogy elküldi a tortát levélben. Egyetlen egy gondolatot hozzá, amit a Feri mondott, hogy ha beteg a gyerek, akkor fölmentés nekünk. Beteg lett a Karina, meghívtak minket egy szülinapi buliba, és kérték az ajándékot. Utána odálltak elém a szülők, és azt mondták, hogy akkor kérjük az ajándékot. Amit csak vettetek, ha itt ez egy péntek, vagy bocsánat, egy szombati buli volt, és hétfőn kérték az ajándékot. Ne. Halál, komolyan, de. Te kérdés, hogy elmered mondani, mert elballagtatok. Elmerem mondani. Kérték az ajándékot, és akkor én mondtam, hogy, hogy nem voltunk a buliba. Így céloztam rá, hogy ajándékot, ugye hát, bár bocsánat, én így gondolom, akkor viszünk, hogyha ott vagyunk. Tehát nagyon prózai, amit mondok, de kimondom, ha eszel a tortából, ha ott vagy és játszik a gyerek, és ellenszolgáltatásképpen nyilván na nem érkezik, üres kézzel. Na most így vitatkoznom hát ez kell az vele. Akkor csak a végén valami. Adod az ajándékot, mennyi tortát tettél, mennyi kakaót, itt nagyobbat adjuk. Nem ettik kakaót. De nyilván, hát most meghittem. Nincs ajándék. Akkor csak a kicsi van. Akkor nem vagyok a gyerekek elkérni. És úgy képzeld el, hogy kedre megvettem. Hát nem tudtam mit csinálni, megvettem. Én nem vettem volna meg. Aha, de annyira zavarba voltam, pedig hát na. Nem vettem volna meg. De zavar. Ott álltam, mondom, jó, rendben van. Gyerek előtt történt a párbeszéd, és mélyen a szemembe nézett a gyerek, aki várta az ajándékot, és mondtam, hogy természetesen mondom, hát kapsz holnapra valamit, és hát halálciki volt. Na, hát ilyen is van. Tőlünk az ajándékot kérték. Na, de akkor nem fizettetünk, ugye? Még ha smucik rokonról van szó, akkor se fizettetünk. Tehát, hogy ez nem, nem egy jó megoldás. Ez annyira spúrság. Hogy? Hát dehogy. Másképp kell bosszút állni, a következőre nem kell elhívni. Igen, tényleg nem kell meghívni. Kinek van smucik rokon, tessék, van valaki? Az én rokonaimnak van. Úgy hívják V. Igen, az én lennék. Jó napot kívánok. Úgy hívják V. Igen, és a rokonok akkor írjanak nekünk SMS. Azért azt szerintem nagy átok, amikor egy ilyen rokon van, nem? Hogy esküvőre nem száll bele, nem hoz ajándékot, látod, hogy használt dolgot kapsz, lespórolja, az utolsó falatot is megeszi, ha átjön hozzád, látod, hogy nézi, hogy te mennyit eszel, ha hozzámész. Szerintem az nagy büntetés, nem? Ilyen a családban.
a pénzkölcsönkérés, elfelejtik visszaadni, a te, ha visszaadja, aztán te kérsz, mert te szorulsz meg, akkor áh, nekem nincsen. Valami szerszámot elkérni, akkor a fűnyíró volt ilyen, a apám gyártatott egy nagyon nagyszerűt 4 babakocsi kerékből, de a nagykerekes babakocsiból, tehát nem ért le. És egy Zetor motorra. És egy Zetor motorral, tehát nem ért le a fűnyíró konkrétan odáig, amíg várni kellett volna, és akkor ezt adta oda egy ismerősünknek, vagy rokonunknak, ő tönkretette, visszaadta, úgyhogy hát nem tudom, mi történhetett, nálam még vágott. Ah, igen. Tudod, és te próbálsz vele vágni. Akkor se volt már igazi, amikor odaadták. Akkor se, de mi odaadtuk, működött, visszakaptuk, akkor már nem működött, nálam még működött típusú volt, és akkor apám ezt elvitte szerelni, és közben a rokon vett egyet fűnyírót, és mondta a fater, hogyha a faluban jár, mert másik faluban lakott, akkor dobja már be. És ment az öreg valahova, és meglátta a kocsiját egy másik ismerősén, ahol megállt, és mondta neki, hogy hát Lacik, ha fűnyírót hozta, hát ha tudtam, Pista bácsi, hogy erre jössz, hát akkor hozom. De te jöttél ide hozzánk, miért nem hoztad be ezt a rohadt fűnyírót? Hát ilyen mindenütt van. Saját meg az új, van. Azért az nagy érték. A tiéd a régi, ki nem szasz. Na nézzük az SMS-eket, mit írnak a hallgatók. Akkor a szülinapit megbeszéltük, hat. Én megyek hozzátok, figyeljek, hogy nem maradjak el. Így van, nagy ajándékot hozzá, és kicsi készpénzt. Ha nem megyek, időbe lemondom, mert csengetek. Igen, ugye? Igen, előtte szóljál. Tehát, hogy még én tudjak lemondani. És ha már megvetétek az ajándékot, azt akkor azért hozd el. Légy szíves, ha beteg lesz a gyerek, és nem tudtok elmenni, ne adj Isten, vagy más programot, akkor ajándékot küld el. Jó. Minket ti gyerekeitek viszont nem jön hozzám. Mert nálam nem motoszkál folyóorral, izé, kis taktus nem kézzel. Nem folyik az orra. Nem? Kifújjátok otthon? Nem, persze. Nem nálam nincs zsebkendő. Nem fogdossz össze nálunk. Mert ki a kertbe. A kertbe játszanak. Azért van, októberben a születésnapnál, ott lehet még a kertbe játszani. Bal orluk, befog, jobb kifúj. Na nézzük az SMS-eket. Lucik, rokonok témakörben kértük hallgatóinkat, hogy írjanak nekünk, de lehet kolléganő, barát, bárki, akivel ugye át szépen mondom, meg vagytok áldva, és hát mindig tanúbizonyságot tesz arról, hogy a fogához veri a garast. Nagynéni megrendezte nagyapám születésnapját, a teljes családot meghívta az ország több részéről, bérel termet, minden, majd a buli végeztével kifizettette a teljes rendezvényt a nagyszüleimmel. Tehát a nagynénye rendezte meg a nagyszülőknek, majd kifizettette velük, az milyen? Zseni. Azért a nagy húzás. Gyertek, lesz, eszem, iszom. Nagy buli lesz, gyertek, amint és a véget csengetünk. Volt kolléganom egyik reggel, azt mondta, ma kirúgunk a hámból, meghív egy sörre. Munka után vegyespolt előtt forintra kiszámolta az összeget, kezembe nyomta, majd azt mondta, vedd meg, ketten megiszunk egyet. Azóta nem megyek vele sehova, ügy Peti. Azért gyerekek, az nagyon kemény. Szörnyű. Az nagyon kemény. Hogy lehet így, csak akkor nem mondd előtte, hogy majd én meghívlak. Nem? Azt meg lehet beszélni, figyelj, együtt elmegyünk, te fizeted a felét, én a másik felét, is jó lesz. Vagy nem egy sörrel, iszunk sört. Srácok, van egy ismerősöm, akihez, ha átmegyünk videójátékozni, mindig kér egy kis pénzt, azért, mert az áramot használtuk. Ne ja. Már, ne. És a csekket neki be kell fizetni. Miért kellett megírnod a szemet? Mennyit szoktál elkérni? Mennyi, egy óra PS mennyi nálatok? 100 forint? 200 forint? Atya Isten, az ismerősöm kölcsön adott a saját testvérének kamatra. Kamatra a saját testvérének. Úristen, milyen történetek vannak. És útig rokonok, nagyanyám minden alkalommal kifizettette anyámmal a kosztpénzt, ha nála nyaraltunk. Velünk meg ledolgoztatta a rezsit ablakpucolás portörlés néven. Gyönyörű. Ezt cápa küldte nekünk. Azért ezek nagyon kemény történetek. Nagyon kemény történetek. Ő nagymama volt? Vagy ki? Nagyanyám minden alkalommal kifizetett anyámmal a kosztpénzt. A saját unokáidot tesznek nálad, érted? Tehát, hogy mit tojásos galuskából többet kell csinálni, és ezt kifizetteted? Jézus, de kemény, nagyon kemény. Nagyon, nagyon. Mondjuk egy időben, megmondom őszintén, amikor először megkaptam, de hát ez már viszonylag régen volt, tavaly, amikor megkaptam az első mobilomat, én mindig vittem magammal a töltőt. Tehát bárhol voltam, akkor mindig bedugtam azt ott töltőt. Hogy otthon ne fogjon hát, az áram, ne, vagy hát mi? Hát figyelj, hogy kihasználjam a lehetőséget egy picit. De hát ugye eleinte, hogy praktikusan gondolkodtam, nem is vetett fel annyira a lóvé, gondoltam, hogy érted, akkor már egy kis árammal. Ne, Jani, ne. Kompenzált, ez nagyon régen volt már. Na mennyi a mobil feltöltés, a 10 forintért töltött fel? És mit csinál, hogy csináltál magammal mindig a töltött? Mindig sebben volt a töltött, tehát bejött, bement a izébe. Hello, sziasztok, ezt a konnektor. Konnektor van, már merülök. És ott, de hogy otthon ne. Hogy otthon ne kelljem. Én most hazamegyek. Én, gyerekek, én most 9:30 lesz, 5 perc szóval, én elnézést kérek, most én hazamegyek. Én ezt nagyon régen volt. Az első mobilom, mit tudom én, 94-90. És? Hát nem mindegy, ez lehív. Ez semmit, gondoltam. Ha ez mondták, múlt században lett, akkor se, ez azt nincs. Azt mondták, sokat fogyaszt. Érted? Én vittem magammal a töltőt, bárhol öntem, bedugtam. Ne!
Dehogy nem. De azért, hogy otthon, mit tudom én, ne használjál elég, ne használjál áramot, és ezért így, tehát kvázi vendégtöltöttél mindenhol. Én humán beállítottság, hogy én nem tudom, hogy mennyit szívnak le ezek a... Vagy akkor nem tudtam, és vittem magammal a töltőt. Rádugtam, azt töltöttem. Értem. De olyan nem volt, hogy vittél magad... Hello, szia, szevasztok, konnektor. De olyan nem volt mindig, hogy vittél magaddal egy zsákot, elkaptad a fényt, betartad, lassú sötét szobába kiengedted, hogy hát a világít, és nem, Jézus Mária. És mindig tökig töltött telóval mentél haza? Aha. És kicsit mérges voltál, ha rá kell tenni a töltőre? Egy picit igen. Egy picit igen. Ne, ezt ne. És most mit csinálsz? Ja, most tőviszek magam egy bögrét, egy teafiltert, és kérek forró vizet. Most mit csinálsz? Viszed tényleg a forró vizet termoszban haza, és 10 töltés egy fürdés? Vagy most mi van? Nem, most már nem. Most már nem. Atya úristen, vendégtöltés, ez egyébként menő. Mostanában talán csak a ízéket szoktam, a édesítőszereket szoktam 2-3-at hazavinni. De úgy... Azért kell mindig édesítőt venni. Még én soha nem veszek, én is mindig nyúlom, de nem viszem haza. Atya úristen. És a lova csak 10 percen ment, akkor gyorsan bedugtad, hogy bocsi, töltötök van. Én nem bocsi. És dugtad úgy be, hogy tökig voltál, de kicsit rátöltöttél egy ilyen biztonsági töltést? Hogy tudtad, hogy hosszú lesz az út a következő rokhoz, és akkor rátöltöttél biztonságilag? Megnézted, hát tökig vagyok, kicsit nem, rátöltök. Akkor kisütöttem az aksit, és akkor gyorsan lemerített. Nem, akkor kicserélted a másik aksit, és a lemerültet is feltöltötted. Hát akkor vittem tartalék aksit, és azt is feltöltöttem. És azokon a régi telefonokon ugye nem lehetett telefonálni akkor, amikor töltött. Tehát bedugtad, és mondtad, hogy add majd a telefonodat, már egy fontos hívást el kell. Na jó, hát azt mindenki játszotta. Az nem csak én pont voltam. Le vagyok, jó, azt én is csinál, azt én is csinál. Jó, azt ideg, érted. Honnan tudom, hogy basszus, lemerült a kártyám. Atya úristen, gyerekek. Azért ez kell. Ennyi év után is. Igen. Egy közszereplőről mesélte, gyere be, Anna, mondd el nyugodtan, nem mondd meg a nevét, hogy ki, én tudom, ismerem ezt a sztorit, de nagyon durva. Unokatestvérem felhívott, hogy megvenném-e tőlük jó áron a lecserélt ruhásszekrényüket, mert ha nem, kirakják lomtalanításra. Ez milyen? Tehát egyébként kidobom, ezt a sztorit? Nem adom oda, de kidobom. Igen, van egy szekrény, egyébként kidobnám. Megveszed? Ez a legjobb. Unokatestő, család. Hát tudod, minek az ellenség, ha ilyenek vannak a családban? Jézus, atya, úristen. Imádom ezt a típust. Készíti kis kakostekecset? Ah, nem készíti. Akkor kidobom. Jézusom. Feleségem előző pasija elvitte a só felét a sótartóból szalvétába csomagolva. Gábor küldte nekünk. Mi kaptunk gyerekruhát 2-3 darabot az egyik rokontól, míg picit nagyok voltak a kislányunkra, így nem is hordtuk. 2 hét múlva megjelent a kedves rokon, hogy meggondolta magát, és vállalnak még egy gyereket elvinni a ruhákat. Szerintetek vadorzó küldte nekünk. Atya úristen. Neked milyen sztorid van? Van egy közös ismerősünk, hát nyilván nem mondom meg, hogy ki, ismeritek. Közszereplő, igen. Tudom. Kim voltak Tokióba forgatni, és megmondta a stáb, hogy lemennek vacsorázni. Egy elegáns étterem volt, és mondta, hogy oké, fáradt vagyok, lepihenek, én nem tartok veletek. Jó. Vacsoráztak, és azt látták, hogy a sok kis apró japán rohan föl a szállodába, nézték a recepciót, hogy mi történik, valószínűleg elektromos tűz van, mondták ott nagy izgatottan, majd kopogtak a szobába, és ez a illető ott állt egy merülő forralóval a kezébe, és készételt melegített. Ne. Otthoni konzervet. Otthoni konzervet, egy kis fazékba, és készétele, merülő forralózott. Na most ez olyan túlfogyasztás jelzett egy ilyen high-tech japán szállodába, hogy azt hitték, hogy kigyulladt a szoba. De ő nem ment levacsizni. Atyai, mert hogy feláras volt a vacsorán, vagy nem volt benne. Nem, lehet, hogy csak reggélivel foglalták a szobát, igen. És melegített egy gyors löncsúst. Készétel konzerve. És a napi egy annyi lehetett, mint egy fizetés valószínűleg a... vagy a napi díja. Nem tudom, hogy melyik a keményebb. A vendégségben telefontöltők, vagy a villanyezőn Tokióban. Na jó, de én most gondolkozom, gyerekek, hogy melyik a keményebb. Nem híres műsorvezető voltam akkor izével extra fizetéssel. Az mindegy. Érted? De nem tudom eldönteni, nem tudom, tényleg vajon, hogy melyik a keményebb, de az a durva, hogy mind a kettő nagyon kemény hát szerintem. Úgy mész, hogy elmész Tokióba egy misis útra, de viszed a löncsús konzervet, hogy este azért fogjál rajta egy 4000 forintot a vacsorán. Hát meg a gulyást és a merülő forralót. De azért az út benne volt egy 8-ba, tudod? Nem? Hát azért régen 6 kiló, 8 kiló. Hát azért fogsz a vacsorán egy hatocskát, 4 vacsora, 24-e beljebb vagy. Hát hogyne? Hát persze. Atya úristen. Nagynéném szaloncukorral összekevert földi mogyorót egy zacsiba szórt, és azt mondta, osszuk szét karácsonykor. 3 lakása és balatoni kérója van. Azért van neki, mert nem pazarolt. Ja, tényleg. Ennyi. Igen. Van ismerősöm, aki a vasalót a Gáspar Heltnek
a platóján melegíti, mert elektromos áramot fogyaszt. Én tényleg kérlek, az ilyen fél tízen, hogy ne mondjál mindent a Janiról. Tehát ezt most hajtsd. Ez nem. Platni melegítjük, érted? Azért, mert volt egyszer a Janiéknál, és látod, ne áruld el. Tehát, hogy... Ez nem a Jani. És megfőzi a levest, ráteszi a... Így, ahogy mondod. Még meleg, átveszi a vasaló talpa, és akkor így, ahogy mondod, és ott lóg a zsinór, mert ugyanakkor az ugye fogyaszt. Tehát, hogy nem dugjuk be, ott melegítjük a platón. Nem mondanám. Csókolom. Csókolom, néni. Csókolom, mama, igen. Lányomat hívták Kovicskér buliba, kérték, hogy előre szóljak, megye, mert akkor annyi palacsinta lesz. Ha nem megy, akkor kettővel kevesebbet sütnek. Hát, én nem értem. Tehát ez a takarékosság. Dobjon ki két palacsintát, vagy hármat. Nem, áll gyerekek, ez nem a takarékosságról szól. Anyósom rám szólt, reggelizzek meg bőven, mielőtt elmegyünk a rokonaihoz ebédelni, nehogy kétszer merjék a levesből vagy a húsból. Ezt Bohóc küldte nekünk, ott se nézik szívesen, amikor eszik, igen. Azt mondja, hogy még volt egy jó SMS a legaján. Az apámnál smucigabb ember nem létezik. Anyámnál nőttem fel, egyszer adott nekünk egy használt hűtőszekrényt, majd ahányszor nagy ritkán lejött hozzánk, megpaskolta és így szólt. Jól megy a kis hűtő, mi? Ez még nem is lett volna akkora baj, de emiatt kb. Másfél évig nem adott gyerektartást, mert hát a hűtő árát le kellett számolni. Persze hozzá tartozik, hogy ő mindig különösen jól szituált volt, meg csórók. Ezt Viktor küldte nekünk Nagyváradról. Hát igen. Azért ezek érdekes történetek, és mindig olyan csinálja ezt, akinek egyébként lenne. Igen, nem? Nem is számítasz tőle. Tehát egyrészt, hogy a rokoni kapcsolat foka, ugye, hogy nagymama unoka, tehát az unokáitól azért csak nem kéred el az ebédpénzt, vagy az, hogy itt ugye a három lakásos balatoni nyaralós hölgy, aki szintén kiszámlázott mindent. Igen. A testvérem 60 euróért adta el nekem a babakocsit, holott tudta, hogy csak két hónapra van rá szükségem. Mi van, mind borultál ki? Kevés hát a 60 euró? Nem. Kevés? Hát az érted, azért nem tudom, milyen volt ez a babakocsi, de nekem... De azért egy 80-as telepet volna ért. A rohadt életben milyen rokon lesz 60 euró? Miért nem becsültette föl? Aljas, nem? Testvértől így pénzt kérni? Nagyja Isten. De a Jani telója már akkor is fóliás volt, kérdezi oda? Hát persze, az alap. Az a teló még mindig megvan. És működik is. Hozz betölteni. Van egy ismerős, akinek például nagyon, nagyon régóta álma volt egy autó, az apjának az autó, ez egy gyönyörű szép kis kocsi, egyébként hozzáteszem egy hasonló típusú, mint amilyen a Ferié, és hát egyszer oda hívta az édesapja, és mondta neki, hogy na, vagy hívják, te születésnapod van úgyis, akkor hogy hívják, arra gondoltam, hogy olyan szép ott ez az autó a ház előtt, olyan régóta nézegetem, olyan csinos tetszik, jól láttam, hogy bele, hogy mondod, jó, akkor eladom neked. Én azt vártam, hogy lemoshatod. Én azt vártam, hogy akkor elvisztek egy körre, mert megvettem. Tudod, és eladta neki. És ő meg is vette. Na mondjuk ő is hülye. Mi volt a rokoni kapcsolat? Apa fia. Apa fia. És a papa mondta, hogy jó van, akkor eladom neked. Igen. És majd a megszólalás után megmondom neked, hogy ki volt ez, mert ismered is. Ne! Tudom, hogy ki jön. Igenleg? Atya úristen. És tényleg, iszonyú régóta nézegette már, imádta azt az autót, tényleg, jó, egyébként jól is néz ki, meg nagyon, nagyon faja kis kocsiról van szó, és akkor a fater oda ment, és azt érezte, hogy na tessék, révbe értünk, egyszer az életben gálás lesz az apám, és tényleg is odaadja, és köszönöm, és már látta magát benne, hogy hasít. Az volt egyébként gálás a gyerekeket, volt. Igen, és akkor jó, akkor eladom neki. Mert nem tenderesztette meg, nem az volt, hogy ki mennyit ad érte, hanem csak neki ajánlotta föl. Még mielőtt elvitte volna valaki a fia elől. Igen. Nagyon nagy. Ismerősöm a szomszédba jár kúmantani, mert sajnálja a vizet. az is. De várj, mit mondasz, miért mész át? Hello szomszéd, nem iszunk meg szomszéd, iszunk valamit, és amíg ő kitölti a brandit, addig te elmész egy tojáslikör között gyorsan addig ott, igen? Leraksz egy zilbelsőt. Atya vagy azt mondta, hogy nálunk nincs víz. Elment a víz szomszéd, nagyon kell. Jaj. Azért két naponta átmész azért. Már besaporozott hajjal, tudod. Erre arra, hogy leöblíthetném. Igen. Jani, nem hittem volna, hogy meg tudsz lepni a tusolás és az előmosás után. Köszi. Egy nagy smiley-jellel kaptuk SMS-ben. Nem rokom, de jó. Vettünk házat, a kápira kifizettük az utolsó fillérig. A fillér költözéskor eljött leszerelni a gázpalackot, mert azt nem fizettük ki. Rizzo küldte nekünk az SMS-t. Azért az szép, megveszel egy lakások millióért, kápira kifizeted és elviszik a gázpalackot. Igen. Haj. Vannak szép dolgok. Muternál az elosztó piros gombját is le kell kapcsolni, a budit pedig csak a nagy dolognál öntik le mosogató vízzel. Így spórolnak. Ja, de akkor se húzzák le, hanem leöntik. Volt párom taxizott, a húga megkérte a páromat,
A húga megkérte a páromat, hogy vigye el a lányát suliba, a párom elindította a taxióra. Jézus, Atya Úristen. Szakmája, nem? Hogy... Atya Úristen. Ez a... Érted. Ez a szakmája, igen. Na jó, hát gyerekek, hajnalig tudnánk a smucik rokonos SMS-eket olvasni. Ezért ez kemény. Ezért ez kemény. Az én esetem nagyon nem, régen arra, nem, volt nem, már. Nem, Jani, ja, nagyon nem, régen nincs, volt. Bár mindegy, már mit mondasz. 20 éve történt. Na. Mindegy. Igen, vannak dolgok, amire nincs mentség. Ez olyan, mint az orrszőr. Tehát nincs, az orrszőre sincs mentség. Erre se. Hm. Mutyi töltő, vagy hogy hívjuk? A mutyi töltő, igen. De nem, igazából nem volt mutyi, mert én tök nyíltan, és egyenesen, mindenki látta, mindenki tudta, ott volt nálam a töltő, érte, jó napot kívánok, hello, sziasztok, konnektor, erre van még mielőtt bármi is belekezdeni, és már toltam is rá. Érte, azt ennyi. De úgy látszik, hogy hasonló, mert aztán pár évvel később ráfutottam egy olyan eladóra, egy ilyen kislakáskának az eladójára, aki amikor átpasszolta nekünk az ingatlant, akkor jelezte, hogy elvinni a kapcsolókat és a lámpákat is. És akkor mondtuk neki, hogy hogy ezt a finoman rohadjál meg. Igen, hogy ne viccelj, akkor mit veszünk? Hát nagyon, nagyon kemény. Fél tíz múlt pontosan, 7 perccel köszönjük az SMS-eket, jövünk egy pici szünet után. Klassz FM-en. 3:10 lesz, pontosan 3 perc múlva. Jó reggelt kívánom mindenkinek. Ez egy új Lenny Kravitz dal. Kérdeztétek néhányan, Strat, ez ugyanarról az albumról van, mint az előző, ez az új Lenny albumról. Jó, jobb, mint a... Mint a másik. Mint a másik, amit játszunk sokszor. Jó. Jó. Ez már olyan Lenny is, ilyen igazi Lenny. Kiírjam neked CD-re, hogy nekem... Köszönj! Kiírjam CD-re, hogy ne kelljem újonnan megvenni az albumot. Nem, csak húzd már ki, légy a töltőt, mert úgy látom fel. Pont ezt akartam, hogy nézd már meg a töltőt, be van dugva, vagy? Adjad már egy szabad konnektor, nézd már egy szem szabad konnektorra, kinek a telója van földugva, azért azt nézzük már meg. Jani, a műsor végén ne felejtsd el kiúzni a telefontöltőt, jön, írják, hallgatok. Ja, okay. Hétek, ha holnap reggelre hozok termoszt, tudtok nekem hétfőre hozni forró vizet? Micsoda, persze. Hány felöltés kell még a forró kádas fürdéshez? Le van fedve, nem hűl. Azért van, még 4 felöntés, és már bemászhat a család fürdeni forró vízben. Aj, Istenem, mi lesz veled áramszünetkor? Azt tudnám, hogy itt egy órás áramszünet. Nem, mi lesz veletek áramszünetkor? Mert ő neki fel vagyok töltve. Ha valaki fog tudni telefonálni, igen, az te leszel, igen. Aj, hát gyerekek, hajnalig tudnánk SMS-eket olvasni, smucik rokonok, elképesztő, hogy mik vannak tényleg. Tehát aki azt nézi, hogy a gyerek hány gombócot eszik, amikor átjönnek vendégségbe, és a szülő rászól a gyerekre, hogy kisfiam, egyél még 2 gombócot, és mondja a gyerek, hogy ettél már 3-at, mire a rokon megszól, hogy volt az 5 is. Számoltam. És megszámolta. Szóval azért itt nagyon-nagyon csúnya dolgok vannak. Akkor 3-at tettem. Na, volt az 5 is. Ugye? Láttam, vastagon szórtad a porcukrot. Jó étvágyat az ebédhez utána, ez úgy meghozza, nem? Volt az 5 is, láttam, Pistike, ne hazudjál. Az a jó, amikor így felvillantja mellett a szabadföldet, amin ott vannak a strigulák, tudod így. Volt az 5 is? Írtam. Igen. Na jó, mutatjuk a nap legjobb pillanatait, mivel is foglalkoztunk ma. Reggel megfejtettük megint, hogy mindannyian betegek vagyunk, orvosi segítséget kértünk egymástól, kiderült, hogy ugyanaz kerülne a korlapunkra. Janival megfejtettük mi laikusként, hogy valószínűleg orpolipunk van, nyilván ez egy teljesen dilettáns felismerés volt, de arra jutottunk, hogy műteni kell bennünket, és mi lesz, ha valaki a kis hálóink alá akar nézni, van-e kukiles orpolip műtét közben. Erről én ezért kifejezetten kérni fogom, ha együtt megyünk be, akkor az én altatásom később következzen be, mint Balázs. Igen, de figyeld, hogy ne legyen kukiles a liftben, amikor bevisznek a műtőbe. Erről beszélgettünk, valamint megvitattuk, hogy ki hogy tartja az autóját, vagy a nők vagy a férfiak ápolják-e jobban az autót, vigyáznak-e jobban, kinek mit lehet az autójában. Hát sokaknál ez ugye nagy szentség, se enni, se inni. Jani inkább ez a vonal, ugye érthető módon azért ő tisztaság és rendmániás, hát nálunk tulajdonképpen hát nincs olyan, amit ne lehetne autóban megtenni. A romokat csak azért takarítjuk el egy-egy ülésről, hogy be tudjon ülni egy illető. Hát ugye? Meg te is igen. Be tudsz állni. Meg hogy beférjünk a saját autónkba. Igen. Ezért van az, hogy attól függ, hogy az év melyik szakában kérdezitek meg a Balást, hogy hány személyes az autója, annak megfelelően változik. Mert nem mindig fér bele 7 ember, van, amikor csak 5, van, amikor 4, van, amikor csak 2. Igen, szóval a betegségekről és autókról beszélgettünk, ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. Morning Show. Klassz FM-en. 7 perc van pontosan 10 óra. Megyünk akkor együtt műtétre? Hogy a fenébe nem mennénk? De akkor nézed, hogy nem lesz kukiles. Biztos, hogy nem lesz. Ja, és amíg az egyik az alszik, a másik nézi. Néző, hogy nincsen kukiles. Aha. Nem ám azt sem, hogy fekszem ott a kis zöld hálóimben, majd jön a nővérke, kit műtének sebesség. Ó, hát úgyis alszik. Inkább visszatakarom.
Azt hittem, mást találok. Úgyhogy ott legyél. Jó, ott állok majd hálóruhában, már várva az én altatásomra, és akkor majd izért. Jó, ezzel az oldalal végeztünk, legyen szíves, segítsen, mert most fordítjuk meg. És minden pontban csináltam róla fotót. És most tegyük be alba gyertyóállásba. Mi az ott művirág? Na, annak is van helye. Szép lesz, szép lesz. Csabi, hello, jó reggel. Jó reggelt, szevasztok. Nem tudod, mire vállalkozol. Ezzel a műtéttel? Hát ne, hát az altatással főleg. Az egy kiszolgáltatott állapot. Kiszolgáltatott állapot. Ott azért ne érted, aki zöld hálóinkbe ott fekszel, alszol majd, kibígyed a nyelved, ott nyomorultul, nem? Azért ecsődítsék össze az összes medikát, gyakornokot. Gyertek! Na ki van itt? Nézzétek, ki fekszik itt maga tehetetlenül. Azt csinálunk el, amit akarunk. Álljatok bosszút a műsorokért. Jó, úgyhogy őrizzük egymást, jó? Bennem bízhatsz. De honnan tudom, hogy ha te őrzöl engem, akkor te nem követtél el semmit, elkövetsz rajtam egy csomó mindent, én felkelek, nem tudom, hogy mi történt, én hülyen őrizlek téged vele, tényleg nem történik semmi, és amikor kimegyünk a kórházból, te elém teszel egy 100 képből összeállított fotóalbumot, nézd, és alva vagyok, betéve a szövődik a földig. Legalább 30-40 darab kép. Nem kiderült, hogy megmetróztatatok mesztelenül, tudod, zöld köpenyben beraktatok a kórház büféjébe, és segrepancsit játszottatok vele, miközben aludtam. Tehát, hogy... Nem, oda fogok figyelni, semmi extrém dolog nem fog történni. Legfeljebb azt, hogy nem a konnektorba dugom majd a töltőmet. Én fel is töltöm, ha oda dugod, én feltöltöm neked rendesen. 20 kilósan kisüti! Na. Csabi, mi neked volt ilyen műtéted egyébként, nem? Ormandula műtétem volt, de én akkor már felnőtt voltam, vagy hát tini, így aztán nem altattak el, csak elkábítottak, vagy elérzéstelenítettek, és lekötöztek. Mindenemet lekötözték. Tehát a fejemet, a kezemet, a lábamat, a combomat, külön minden, nehogy véletlenül rúgjak, vagy kaparjak, vagy... és üvölteni sem tudtam, mert ugye ki volt támasztva egy ilyen ékkel a szám. Az kemény. A gyermekemnek volt most nemrég. De őt altatták. Őt altatták, és neki ugye van az altatás előtt még egy ilyen injekció, ami ilyen szórakozottá teszi. Aha. De mintha bedrogozták volna. És feküdt arccal az ágyon, a matrac felé volt az arca, és azt mondta, hogy az ágy alatt van egy mozi. És ő szeretné nézni a filmet. Fú, amikor mi a Meninek csináltuk az Ormandulát, már nem otthon, nem mi nyilván kalakázzál. Megkütsön föl benni. Tedd darib a snitlinget, hozd a kész, műtünk. Ez mi ez? Krumpli nyomó? Talán jó. És beadják neki ezt az injekciót, hogy 2 éves volt, és mondja az ápoló, aki ugye átveszi, ugye a műtőben nem mehetsz be, hogy fogd a fejét, mert hogy abban a pillanatban, hogy megkapja az injekciót, így azonnal elalszik. És tudod, hát így álszülőként belenyomják az injekciót, fogod a fejét, így elalszik, így belerakja a fejét a kezedbe, és így teljesen elenged, ugye, és rá így odaadod szülőként, hogy elveszik a gyereket, és becsukodik a műtőajtót. Az egész műtét 8 perc, tudod. Látsz egy orvos kirohani, visszarohani, mi történt? Se, nem oda megyek, tudod, semmit. Baj van, mi történt? Úristen, viszont nem, ő csak kijött valami másik műtőben. Látsz, csak mágia lakás van a büfébe, és el fog fogyni. Szörny, és így kiadod a saját gyerekedet a kezed közül, már alva, ugye én magatehetetlenül berakod az ápoló kezébe, hát az megkönnyezett. Az szörny, az nagyon kemény. Én emlékszem még a Virág is, amikor ketté harapta a szájpecket, elszakította a lábbékjókat. És megverte a profot, és megharapta az ápolónőt. Igen, megható volt. Na, hívjuk a naphallgatóját. Jó, nem. Ennyi. Nem. Csabikám, remek zené? Még azért azt szeretném elmondani a legutolsó témátokhoz hozzászólva, hogy tavaly nyáron, mikor Iron Maiden koncertre mentünk a Janival, és aztán eljöttél hozzám, és itt áll egy pohár szörpöt, azt még nem fizetted ki. De ennél sokkal durvább, hogy ott hagytad a töltődet a Csabi konnektorra. Nem, akkor nem töltött, viszont beállt az udvarunkba az autójával, és hát sehol nem lehet ingyen parkolni, barát. Az meg a másik. Csegessél. Hozom egyébként Takács Nikolásznak az új dalát, Teri Hold. És Takács Nikolász jelenleg Amerikában van, mert angol nyelvű lemezzel készül. Viszont erről van egy ilyen interjú a Klassz FM honlapján, a Piros készítette egy bemutató kapcsán, úgyhogy érdemes azt is meghallgatni. Jól van. 555-55-00, Csabi telefonszáma, kérjetek tőle dalt, sokat, jó? Mi pedig jövünk holnap 6 órakor. Elmondtuk mindent? Szerintem igen. Holnap jövünk 6-kor. Szevasztok! Sziasztok! Hölgyeim és uraim!
Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt mára a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.